Szép jó napot kívánunk mindenkinek, nagy szeretettel köszöntjük a sajtó képviselőit. A mai kormányülés legfontosabb döntéseiről fogunk tájékoztatót tartani. A döntésekről való beszámolót követően pedig Magyar Péter miniszterelnök fog a sajtó kérdéseire válaszolni, és szeretném nagy tiszteletet jelezni a jelenlévőknek, hogy a mostani pillanattól kezdve 2 órásra tervezzük ezt a tájékoztatót. Köszönöm szépen. Városi Dunafer ügyét soron kívül tárgyalta a kormány. Az ügy évek óta a régió egyik legfontosabb gazdasági és társadalmi kérdése. A vállalat helyzete nem csak ipari, hanem munkaerőpiaci és várospolitikai ügy is, hiszen a működés leépülése közvetlenül érintette a térség gazdaságát, a helyi beszállítókat is, több 100 család megélhetését. A még fennálló működést felszámoló biztosítja nagyságrendileg havi 1 milliárd forintért. Ez magában foglalja a beszélbe. A kormány célja, hogy közép- és hosszú távú megoldásokat találjon a város számára, olyan megoldásokat, amelyek fenntarthatók és összességében megfelelőek. A kormány tárgyalt a végrehajtás államosítása és non-profit tétele témakörről is, ugyanis ma Magyarországon családok 100 000 élnek végrehajtási nyomás alatt. 2024-ben több mint 670 000 folyamatban lévő végrehajtási ügy volt az országban, emellett több mint 1 250 000 ügy ugyan nem aktív, de nem is lezárt. Ez azt jelenti, hogy közel 2 millió érintettje lehet a végrehajtásoknak. Az utóbbi években okkal megrendült a társadalmi bizalom a jelenlegi végrehajtói rendszerben, gondoljunk csak a Stadl-Wöllner ügyre, ezért a kormányülésen döntés született arról, hogy az igazságügyi minisztérium június közepéig előkészíti a végrehajtási rendszer átalakításáról szóló törvénymódosítást. A cél az, hogy a jelenlegi profitorientált modell helyébe egy non-profit alapon működő, szigorúbb állami kontroll alatt álló végrehajtási rendszer jöjjön létre. A cél ezért egy olyan rendszer kialakítása, amelyben a végrehajtás közszolgáltatásként működik, nem pedig üzleti modellként. A kormány egyetért minden olyan parlamenti kezdeményezéssel, amely vizsgálóbizottság felállításával segítheti a rendszer működésének és korábbi visszaéléseknek a feltárását. A kormány szintén döntött arról, hogy javasolni fogja a Tisza országgyűlési frakciójának a végrehajtási törvény módosítását a kilakoltatások végrehajtásának felfüggesztéséért, amíg az új törvényi rendelkezés hatályba nem lép. Tárgyalta a kormány a felszámolók kérdését is, döntött arról, hogy az igazságügyi minisztérium előkészíti azokat a törvénymódosításokat, amelyek nyomán a felszámolási eljárások ismét érdemi bírósági kontroll alá kerülhetnek. A kormány álláspontja szerint a magyar felszámolási rendszer az elmúlt 1,5 évtizedben a NER egyik legsötétebb és legátláthatatlanabb vagyonosodási mechanizmusává vált. A felszámolás körül kialakult egy szűk, összefonódott szereplői hálózat, a felszámolások végén pedig rendre ugyanazok a NER közeli gazdasági körök jelentek meg új tulajdonosként. A felszámolások világát ezért vissza kell helyezni a bírósági kontroll, az átláthatóság és a jogbiztonság keretei közé. A cél egy olyan rendszer kialakítása, ahol a magyar vállalatok sorsáról átlátható, ellenőrizhető, valódi bírósági felügyelet mellett zajló eljárások döntenek, nem pedig háttéralkuk, politikai kapcsolatok és oligarcha hálózatok. Döntés született arról is, hogy az igazságügyi minisztérium előkészíti a közjegyzői rendszer átalakításáról szóló törvénymódosításokat. A kormány álláspontja szerint a jelenlegi közjegyzői rendszer túlságosan zárt, túlárazott és monopolizált struktúrává vált, amelyben korlátozott a verseny, garantáltak a díjbevételek, és túl sok közhatalmi feladat került ki a valódi bírósági kontroll alól. Sok állampolgár számára a közjegyzői ügyintézés aránytalanul nagy terhet jelent, miközben alapvető adminisztratív funkciók, mint például egy aláírás hitelesítés vagy aláírási címpéldány, kizárólag közjegyzői rendszerben intézhetők. A kormány ezért arra kérte az igazságügyi minisztert, hogy a feladatok egy részét a kormányirodákhoz, más részét pedig a bíróságokhoz helyezze át. Nyíljon meg a jelenlegi zárt rendszer, és dolgozzon ki egy olyan rendszert, hogy jelentősen csökkenhessenek a díjtételek. A cél egy olcsóbb, átláthatóbb és valódi közszolgáltatási logika mentén működő rendszer kialakítása.
A kormány döntött a nyugat-magyarországi azbesztszennyezés országos kezelésének megkezdéséről. A cél az érintett települések lakóinak azonnali védelme, a szennyezett területek feltárása és a felelősségi viszonyok tisztázása. A jelenlegi információi szerint az osztrák bányákból származó azbeszttel szennyezett kőzúzalék legalább 3 megyében több száz helyszínen jelenhetett meg. Az érintett területeken azonnali kockázatcsökkentő intézkedésekre van szükség. A kormány egyrészt azonnali hatállyal megvizsgálja az Ausztriából érkező érintett kőzetanyagok behozatalának és forgalmazásának felfüggesztésének lehetőségét. Másrészt tárcaközi azbeszt munkacsoport jön létre az érintett területek azonosítására, az országos nyilvántartás kialakítására, a szükséges egészségügyi és környezetvédelmi intézkedések összehangolására, valamint a kárelhárítás koordinálására. Kivizsgáljuk a teljes forgalmazási és felelősségi láncot. A kormány célja, hogy a károkért felelős szereplők viseljék a következményeket. Várhatóan Magyar Péter miniszterelnök az osztrák látogatásán felveti az osztrák félnek az egyeztetés szükségességét. A kormány megtárgyalta az autópálya koncesziós rendszer helyzetét. Vitézi Dávid közlekedési és beruházási miniszter beszámolt arról, hogy a közlekedési minisztérium gazdasági területe több tétel esetén megállapította, hogy a leköszönő kormány meghamisította az idei költségvetést. Nem szerepel például az idei költségvetésben az autópálya koncesszió második féléves tétele. Nem szerepel továbbá 87,2 milliárd forint a Budapest-Belgrád vasútnál egy már megépült, kifizetendő tétel azért, hogy a választások előtt kisebbnek tűnjön a költségvetési hiány. Emlékeztetünk arra, hogy 2006-ban ugyanígy járt el az akkori Gyurcsány kormány trükkök százait alkalmazva, hogy a költségvetés ne a valós számokat mutassa. Az iváncsai akkugyár vasúti bekötésénél 22,3 milliárdos költség, mindenképp egy olyan felmerülő kiadás, ez szintén nem szerepel. Együttesen ezek a tételek a volt építési és közlekedési minisztériumnál összesen 286 milliárd forintot tesznek ki. Tehát ennél a minisztériumnál ennyi eltüntetett költségvetési hiány van, amikről jelezte a tárca, hogy szerepelniük kellene a költségvetésben, de az Orbán kormány idején az a politikai döntés született, hogy ezeket nem szerepelteti az NGM, és most idézet következik egyenlegjavítási célból. A kormányülésen Magyar Péter miniszterelnök felkérte Kármán András pénzügyminisztert, hogy készítsen beszámolót a 2026-os költségvetés valós helyzetéről, valamint arról, hogy a jelenlegi gazdasági és fiskális környezet alapján mely területeken lehet szükség módosításokra a 2026-os költségvetési törvényben. A kormány célja, hogy a költségvetés a valós számokra alapuljon, fenntartható pályát biztosítson az ország számára, és garantálja Magyarország pénzügyi stabilitását. A kormány álláspontja szerint felelős gazdaságpolitikát csak pontos helyzetértékelés és átlátható költségvetési adatokra lehet építeni. Valamint szó volt a kormányülésen a kormányzati gépkocsikat érintő megkülönböztető jelzések használatáról. Egyetértés volt abban, hogy a megkülönböztető jelzés kizárólag indokolt közfeladat ellátáshoz kapcsolódó eszköz legyen. Alapesetben az eddigiektől eltérően kizárólag a miniszterelnök és a belügyminisztert illesse meg. A cél, hogy a kék villogó kizárólag indokolt közfeladat ellátásához kapcsolódó eszköz legyen, és ne státuszszimbólum, mint az Orbán kormány idején. Továbbá a miniszterelnök felkérte a gazdasági és energetikai minisztert és a szociális és családügyi minisztert, hogy szerdáig egyeztessen az érintett tárcákkal a harmadik országból érkező nem magyar vendégmunkások munkavállalási engedélyeinek pontos státuszáról. A cél annak biztosítása, hogy a magyar munkaerőpiac a magyar munkavállalók és a magyar vállalatok érdekeit szolgálja, és ne alakulhasson ki olyan gazdasági modell, amely tömeges külföldi munkaerő behozatalra épül. Az érintett minisztériumok, a belügyminisztérium, a pénzügyminisztérium, az agrárminisztérium, a szociális és családügyi minisztérium,
Gazdasági és Energetikai Minisztérium, valamint az Igazságügyi Minisztérium. A kormány a tájékoztatást követően várhatóan jövő heti ülésén fog dönteni a vendégmunkás behozatal korlátozásáról. Természetesen napirenden volt az Élvonal Csúcskutatási és Tehetséggondozó Alapítvány kérdése is. A miniszterelnök arra kérte Tanács Zoltán területért felelős minisztert, hogy május végéig vizsgálja felül a Krausz Ferenc Nobel-díjas kutató nevével fémjelzett Élvonal Csúcskutatási és Tehetséggondozó Alapítvány és az állam között kötött több évre szóló 261,7 milliárd forintos finanszírozási szerződést, és készítse elő a felmondását. A kormány elvárja a már kifizetett majdnem 20 milliárd forint visszafizetését az állam számára. De fontos hangsúlyozni azt, hogy a fiatal kutatók támogatása és a tehetséggondozás nem sérülhet a szerződés felmondása miatt. A kormányülésen döntés született arról, hogy megkezdődik az MTVA és a közszolgálati média működésének teljes körű átvilágítása. A közmédia alkotmányos és demokratikus feladata az lett volna, hogy hiteles, kiegyensúlyozott, sokoldalú tájékoztatást nyújtson minden magyar állampolgárnak. Mindenki számára nyilvánvaló volt, hogy az elmúlt években nem tettek eleget az MTVA alá tartozó médiumok ezeknek a kritériumoknak. A kormány álláspontja szerint a közmédia nem lehet egyetlen párt, egyetlen politikai oldal, vagy egyetlen hatalmi központ kiszolgálója. Az MTVA a magyar emberek pénzéből működik, ezért a magyar embereknek tartozik felelősséggel. A közmédia éves költségvetése 2010 óta többszörösére nőtt. 2025-ben a költségvetési főösszege 165,6 milliárd forint volt, miközben szinte semmilyen közszolgálati funkciót nem látott el. A kormány ezért átvilágítja az MTVA gazdálkodását, szerződésállományát, vezetői döntéseit, beszerzéseit, hírszerkesztési gyakorlatát, valamint a Duna Média szolgáltatóval és az NMHH-val fennálló intézményi kapcsolatokat. A cél egy olyan közszolgálati média kialakítása, amely valóban közszolgálati feladatokat lát el, ellenőriz, edukál, és minden magyar ember számára kiegyensúlyozott tájékoztatást ad. A mai kormányülésen a kormány arra kérte Vitézi Dávid közlekedési és beruházási minisztert, hogy végezzen el egy teljes körű átvilágítást az állami ingatlanok tekintetében. A kormány álláspontja szerint az elmúlt másfél évtizedben az állami ingatlan politika körül számos olyan hosszú távú kötelezettségvállalás, bérleti konstrukció és presztízs beruházás jött létre, amelyek pénzügyi, vagyongazdálkodási és közérdekvédelmi szempontból is vizsgálatot igényelnek. A vizsgálat kiterjed egyrészt az állam által bérelt irodaházakra, az állami tulajdonú cégek székhelyeire, a hosszú távú bérleti és ingatlan használati szerződésekre, a Tiborcs István érdekeltségeitől megvásárolt ingatlanokra, valamint a Nemzeti Haussmann program teljes rendszerére is. A kormány célja világos, az állami vagyon működtetése nem szolgálhat politikai klientúraépítést, rejtett vagyonátcsoportosítást vagy indokolatlan presztízsberuházásokat. A közpénzekkel való gazdálkodásnak átláthatónak, indokolhatónak és közérdek alapúnak kell lennie. A mai kormányülés napirendjén prioritásként szerepelt hazánk energiaellátásának kérdése is. Miniszterelnök úr felkérte Kapitány István gazdasági és energetikai miniszter urat, hogy vizsgálja meg a paksi atomerőmű üzemidő meghosszabbításának helyzetét és az eddigi csúszásokat, és haladéktalanul tegyen javaslatot az eljárás felgyorsítására. Továbbá a miniszter úr felkérést kapott a már több mint egy évtizede húzódó, de érdemben még el sem indult Paks 2 erőműépítési projekt szerződéseinek és a már kifizetett projektelemek értékelésére, valamint a beruházás folyamatának felülvizsgálatára. A kormányülésen döntés született a magyar légierő kormányzati, diplomáciai feladatokba bevont eszközeinek a leköszönő kormány idején foganatosított eljárásrendjének vizsgálatáról. A kormány álláspontja szerint a magyar állam honvédségi repülőgépei nem szolgálhatnak politikai elit urizálásra,
Nem lehet őket luxus utazásokra használni. Az állami honvédségi légiflotta fenntartását a magyar adófizetők finanszírozzák, ezért a működés minden elemének indokoltnak, ellenőrizhetőnek és nyilvánosan elszámolhatónak kell lennie. A vizsgálat célja annak feltárása, hogy az elmúlt években a beszerzések, az üzemeltetés és a használat megfelelte a közérdek, a honvédelmi szükségesség és a költséghatékonyság követelményeinek. A kormány tárgyalt a helyi önkormányzatok pénzügyi költségvetési helyzetéről, és egy széles körű egyeztetési folyamat elindításáról döntött, amelynek során várja az önkormányzatok és az önkormányzati érdekképviseletek javaslatait. A felülvizsgálat során minden érdemi szakmai javaslatot megvizsgál a kormány és egyeztet ezekről. Ugyanakkor a kormány rögzíti, a felülvizsgálat nem jelentheti a hatályos fizetési kötelezettségek elmulasztását. A jogállami működés alapja, hogy amíg egy szabály hatályban van, azt mindenkinek be kell tartania. A kormány nyitott a párbeszédre, de mindenkitől, így az önkormányzatoktól is elvárja a felelős és jogkövető magatartást. A mai kormányülésen a kormány döntött arról, hogy nyilvánosságra hozza az Orbán kormány idején megrendelt, de eddig titkosan kezelt egészségügyi megszorításokat tervező dokumentációt. Az új kormány álláspontja szerint az egészségügy állapotáról szóló stratégiai dokumentumok és a korábbi kormányzat által készített reformterveket nem szabad eltitkolni az emberek elől. Honfitársainknak joguk van tudni, milyen háttérelemzések és reformjavaslatok készültek az elmúlt években közpénzből finanszírozott tanulmányokban. A dokumentumok feldolgozását és nyilvánosságra hozatalát az Egészségügyi Minisztérium koordinálja. A kormány teljes körű átvilágítást indít a Lázár János minisztersége alatt a 2022-26-os ciklusban leállított vagy felfüggesztett állami beruházások ügyében. A vizsgálatnak az a célja, hogy feltárja, mely projekteket állítottak le, milyen szakmai vagy politikai indokok alapján születtek a döntések. Az embereknek és az érintett településeknek joguk van tudni, hogy mely beruházások maradtak el, kik és miért lettek kárvallottjai Lázár János tevékenységének és a kormány által okozott gazdasági válságnak, hogy mennyi, hány száz vagy 1000 milliárd forint uniós forrástól esett el ezen döntések következményeként a magyar költségvetés és a magyar emberek, és milyen szempontok alapján születtek a döntések. A leállított projektek sok esetben évek óta előkészített fejlesztések voltak, uniós vagy állami forrásokhoz kapcsolódtak, illetve helyi közösségek, önkormányzatok és gazdasági szereplők hosszú távú terveire épültek. Az átvilágítást a Közlekedési és Beruházási Minisztérium koordinálja. A kormány áttekinti az elmúlt években kiadott diplomata útlevelek gyakorlatát és szabályozását. Jelen információink szerint több mint 1000 diplomata útlevél van forgalomban, indokolatlanul. A cél annak tisztázása, hogy a diplomata útlevelek kiadása minden esetben megfelelte az eredeti diplomáciai rendeltetésnek és a közérdeknek. A felülvizsgálat kiterjed a kiadott útlevelek számára, a kiadás jogcímére és az esetleges rendkívüli engedélyeztetések gyakorlatára is. A kormány célja az átláthatóság növelése és annak biztosítása, hogy a diplomata útlevél valóban diplomáciai vagy állami feladatellátást szolgáljon. A vizsgálatot a Külügyminisztérium koordinálja Orbán Anita vezetésével. Ezen kívül szeretnénk tájékoztatást adni a miniszterelnök és a kormány egyes tagjainak holnap kezdődő lengyelországi és ausztriai útjáról. Magyar Péter és a kormány több tagja, Orbán Anita külügyminiszter, Kapitány István gazdasági és energetikai miniszter, Ruszin Szendi Romulusz honvédelmi miniszter, Bóna Szabolcs agrár és élelmiszergazdálkodási miniszter, Vitézi Dávid közlekedési és beruházási miniszter, valamint Tar Zoltán társadalmi kapcsolatokért és kultúráért felelős miniszter is elkíséri a miniszterelnököt erre az útra. Menetrend szerinti kereskedelmi járattal, bécsi átszállással érkezik a delegáció Krakóba. Itt találkozik a krakói érsekkel és megkezdi a hivatalos programot. Innen, tehát Krakóból vonattal érkezik a delegáció Varsóba, ott tárgyal a lengyel kormánnyal, Donald Tusk miniszterelnökkel,
Karol Navrocki lengyel elnökkel, a varsói polgármesterrel, civil szervezetekkel. Donald Tusk lengyel miniszterelnökkel elutazik Danskba, megkoszorúzza a hajógyári munkások emlékművét, és találkozik Lech Wałęsa volt lengyel elnökkel, a Szolidaritás volt elnökével. Csütörtök reggel a delegáció tovább utazik Ausztriába, tárgyal Christian Stocker osztrák kancellárral, valamint Alexander Van der Bellen osztrák elnökkel. A mai kormányülésen további 2 témáról szó volt még, ezekről Magyar Péter miniszterelnök fogja tájékoztatni az újságírókat és a közvéleményt. Szép jó napot kívánok mindenkinek, köszönöm a kollégáknak a segítséget. Valóban 2 fontos témát érintettünk még a kormányülésen. Az egyik az az uniós források hazahozatala, ugye továbbra is kiemelt prioritása, ha szabad ezt mondanom, a Tisza kormánynak a magyar embereket, a magyar vállalatokat, a hazánkat megillető sok ezer milliárd forint hazahozatala. Én a hétvégén váltottam egy levelet Ursula von der Leyennel, az Európai Bizottság elnökével, és a mai napon ezekben a percekben, órákban kezdődik meg a tárgyalás a magyar kormány tagjai és az Európai Bizottság vezetői között. Több főigazgató helyettes és bizottsági kolléga is itt van Budapesten, és egészen péntekig itt lesznek, és végigbeszéljük az egész nagy csomagot. Vannak vitatott és vitás kérdések, de egyetértünk az Európai Bizottság elnökével abban, hogy ezek a pénzek, ezeknek a helye itt van Magyarországon, a magyar embereknél, a magyar egészségügyi rendszerben, oktatási rendszerben, infrastruktúrában. Úgyhogy mindkét fél mindent elkövet, hogy a jövő hét során, amikor Brüsszelbe utazom, alá tudjuk írni azt a politikai megállapodást a magyar kormány és az Európai Bizottság között, amely lehetővé fogja tenni, hogy ugyan megfeszített munkával, egész nyáron dolgozva, de augusztus 31-ig minden kérdést le tudjunk zárni, és ez a sok ezer milliárd forint, ez utána ütemezetten, gyorsan, de ütemezetten az ősz során megérkezzen Magyarországra. A mai kormányülés előtt telefonon egyeztettem Costa elnök úrral, Antonio Costa elnök úrral, aki az Európai Tanács elnöke. Tájékoztattam arról, ő kezdeményezte a hívást, tájékoztattam arról, hogy a magyar kormány technikai szinten megkezdte az egyeztetést az ukrán féllel. A magyar kisebbség, a kárpátaljai magyar kisebbség kulturális, oktatási és nyelvhasználati jogának a visszaszerzése érdekében. Ismert Brüsszel előtt és ismert az ukrán fél előtt is az a 11 pont, aminek az elfogadását kérjük. Nem kérünk többet, csak ami minden kisebbségnek jár Európában. Ez egy előfeltétele annak, hogy Magyarország június során hozzájáruljon esetlegesen ahhoz, hogy az európai intézmények, az Európai Unió megnyissa az első csatlakozási fejezetet Ukrajna vonatkozásában. Arról tájékoztatott az elnök úr, hogy egyeztetett a tegnapi nap során telefonon az ukrán elnökkel, és az ukrán kormány is készen áll a tárgyalások gyors lebonyolítására és a megállapodás megkötésére. Mondanom sem kell, hogy óriási eredmény lenne, hogyha 10-11 év után a magyar kisebbség végre visszakaphatná az alapvető emberi jogainak gyakorlása lehetőségét. Nagy dolog lenne, és mégis a normális, úgyhogy mi optimisták vagyunk, és várjuk az ukrán fél elmozdulását ebben a kérdésben. Ezen kívül, ami talán sajtóérdeklődésre tart számot, ugye múlt héten döntött arról a kormány, hogy megvizsgálja a kegyelmi ügy dossziéját, az elhíresült bicskei kegyelmi ügy dossziéját, és ez meg is történt. Az igazságügyi minisztériumban található az a dosszié, az egyik, mert hogy 2 van. Egy az igazságügyi minisztériumban, a másik pedig a Sándor palotában, a köztársasági elnök hivatalában, ami nyilván bővebb. Ezt a dossziét, ennek elemeit, amelyeket nyilván a személyiségi jogok tiszteletben tartása mellett lehetséges, a holnapi napon nyilvánosságra fogjuk hozni a kormány.hu/igazságtétel oldalon, várhatóan valamikor a délelőtti órában. Ami már most elmondható azonban, az, amit sokan sejtettek, és én talán beszéltem is erről,
hogy annó, amikor a kegyelmet a köztársasági elnök a pedofil segítő tanárnak megadta, akkor ez úgy zajlott, hogy az igazságügyi minisztérium, az igazságügyi miniszter, az akkori igazságügyi miniszter egy csomagot terjesztett fel a köztársasági elnökhöz, több mint 40 kegyelmi kérvényt terjesztett föl, abból 3-ban javasolt az igazságügyi minisztérium kegyelmet, tehát a kegyelem megadását, a Bicskei ügy az nem volt ezek között. A miniszter nemlegesen terjesztette fel a Sándor palotába K. Endre kegyelmi kérvényét, és végül ezt még nem ismert okokból és indokok alapján a köztársasági elnök, az akkori köztársasági elnök Novák Katalin változtatta meg, és küldte vissza az igazságügyi minisztériumnak. Ugye ez egy ritka dolog, a nyilvánosságban annyit tudunk, hogy legutoljára talán 1998-ban történt ilyen az elhíresült Kunos ügyben, ahol az igazságügyi miniszter nemleges felterjesztését az akkori köztársasági elnök Göncz Árpád megváltoztatta, és úgy küldte vissza az igazságügyi minisztériumba, és emlékeim szerint akkor nem jegyezte ellen Dávid Ibolya akkori igazságügyi miniszter azt a kegyelmi kérvényt. Ami látszik még, hogy az igazságügyi minisztériumban végment minden szinten, és a köztársasági elnök megváltoztatott leíratát jóváhagyta, láttamozta a teljes minisztériumi struktúra, beleértve Répási Róbert fideszes képviselőt és államtitkárt is, és így került aláírásra ez a kegyelmi kérvény. Amit még el tudok mondani, és amit nyilvánosságra fogunk holnap hozni, az maga a kegyelmi kérvény. Abból ki fog derülni, hogy ki készítette ezt a kegyelmi kérvényt. Azt gondolom, hogy ez is közérdeklődésre tarthat számot, hogy melyik ügyvéd készítette és jegyezte ellen ezt a kegyelmi kérvényt. Amit még látunk a dosszéban, és vizsgáljuk, hogy nyilvánosságra lehet-e hozni, az az úgynevezett környezettanulmányoknak a része, ahol különböző volt munkáltatók nyilatkoztak az elítélt viselkedéséről, egészen gyomorforgató dolgok vannak ott leírva, tulajdonképpen csak babérkuszorút nem adtak ennek a bűnözőnek, mindenhol elmondták iskolákban, hogy tökéletes munkát végzett, és abszolút egyetértenek a kegyelem megadásával. Tehát még egyszer mondom, holnap délelőtt valamikor a délelőtti órák folyamán fogjuk a kormány.hu/igazságtétel oldalon ezt a kegyelmi dossziét, vagy annak bizonyos részeit nyilvánosságra hozni, és innen is szeretném felszólítani Súlyog Tamás, még hivatalban lévő köztársasági elnököt, hogy holnap munkaidő végéig tegye a puzzle másik részét is hozzá a dologhoz, és hozza nyilvánosságra a Sándor palotában fellelhető ennél teljesebb dossziét, amelyből valószínűleg kiderülne, hogy milyen indokok alapján adott az igazságügyi minisztérium nemleges felterjesztése ellenére teljesen szokatlan módon kegyelmet az akkori köztársasági elnök. Én azt hiszem, hogy 10 millió minden magyar ember nevében mondhatom, hogy jogos elvárása minden magyar embernek, legfőképpen az áldozatoknak, hogy így sok év után már most meg végre tisztán lássunk abban, hogy milyen indokok alapján, kinek a felkérésére, vagy unszolására, vagy fenyegetésére írta alá ezt a kegyelmi kérvényt, vagy változtatta meg ezt a kérelmet, vagy annak elbírálását az akkori köztársasági elnök. Holnap munkaidő végéig várjuk Súlyog Tamás még hivatalban lévő köztársasági elnöknek a tájékoztatását és a nyilvánosságra hozatalt. Hogyha ezt nem fogja megtenni, akkor talán jogosan várják el az emberek, hogy ezt indokolja meg, és akkor haladéktalanul adja be a lemondását, amit egyébként is elvárunk tőle május 31-éig. Ennyit szerettem volna egyelőre elmondani, meg amit a kollégák már elmondtak, és hogyha vannak kérdések, akkor szívesen válaszolunk. Arról beszéltem már, úgyhogy az rendben van. Akkor jöhetnek a kérdések. A szabályt, amiről a legutóbbi alkalommal már beszéltünk, próbáljuk most is tartani. 7 óráig tudunk itt lenni, tehát hogy azt kérnénk mindenkitől, hogy maximum 2 témában tegyen fel kérdést, és mindenkinek a lelkiismeretére van bízva. Egy kiegészítést hadd tegyek, hogy azt ígérhetem, ugyan lehet, hogy rövidnek tűnik ez a hátralévő, nem tudom, 1,5 óra, de mi nem műhúsokkal, meg műmézzel,
meg hasonló propaganda kérdésekkel fogjuk ezt kitölteni, úgyhogy az lenne a kérésünk a propaganda jelenlévő képviselőihez is, hogy érdemi kérdéseket tegyenek föl, és hogy tartsák tiszteletben a kollégáikat, ha már ez sok éven keresztül nem sikerült. Parancsoljon. Kérdések. M1. No, semmi sem változik. A mikrofonban legyen szíves mondani, hogy hallják. Híradótól említették itt előtt a kormány szóvivők, hogy átvizsgálták a kormányülésen Krausz Ferenc nyílt levelét, illetve az Élvonal Alapítványt. Ön tervez találkozni személyesen Krausz Ferenccel, hogy átbeszéljék ezeket az ügyeket, vagy ez a minisztérium feladata lesz? Egy második kérdésem is van, ugye ön is posztolt rólam, ahogy Antonio Costával beszélt, illetve Orbán Anita és az ukrán kisebbségek ügyéről, jelenleg még csak technikai kérdésekkel. Tervez találkozni személyesen is Volodymyr Zelenszky ukrán elnökkel, hogy ezt személyesen is átbeszéljék, vagy ez minisztériumi szinten meg fog történni ezeknek az ügyeknek a rendezése? Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, hogy egy tollat szeretnék kölcsön kérni valamelyik kollégától. A lilát, azt köszönöm, inkább a kéket, köszönöm. Az első kérdés a Krausz Ferencre vonatkozott. Azt tudom mondani, hogy először elvégzi az illetékes minisztérium a teljes átvilágítást, aminek egy része már megtörtént, hiszen nem véletlenül jelentettük be, hogy fel fogjuk mondani ezt a szerződést. Illetőleg van egy másik megoldás is, mivel ez is egy közérdekű alapítvány. Ugye tervezi a kormány, és erről is korábban tárgyaltunk már, ezek teljes felülvizsgálatát, esetleges megszüntetését ennek a modellnek, és akkor a helyzet egyszerűbb, mert hogyha megszűnnek a közérdekű alapítványok, akkor a kötelezett és a pénzbeli támogatásban részesített fél az ugyanaz lesz a magyar állam, és akkor nincs is szükség a szerződés felmondására. De természetesen abszolút nyitott vagyok, akár Krausz Ferenc professzor úrral, akár más Nobel-díjas vagy elismert tudósokkal való találkozóra is. Szívesen meghallgatjuk az ő álláspontját is abban, hogy sikerült ezt a konstrukciót összehozni, mi volt az oka annak, hogy talán valamikor februárban, nem sokkal a választások előtt írták alá ezt a megállapodást, illetőleg, hogy szinte a választás előtt utalták ki az első majd 20 milliárd forintos összeget. Miért van az, hogy az alapítvány kuratóriumi tagjai nem nagyon tudtak erről semmit? Ugye emlékezhetünk, hogy a Magyar Tudományos Akadémia volt elnöke, Lovász professzor úr nyilatkozta, hogy ő a részletekről igazából semmit sem tudott. Úgyhogy szívesen meghallgatjuk természetesen ezzel kapcsolatban is a professzor úr álláspontját és a tudománnyal kapcsolatban is. És ahogy talán a kormányszóvivő asszonyok is elmondták, a felmondás, illetőleg a struktúra átalakítása nem jelentheti azt, hogy a magyar tudósok vagy ifjú kutatók támogatás nélkül maradnak, vagy a már vállalt kötelezettségét az állam nem teljesíti. A második kérdése, ami az ukrán elnökkel való esetleges találkozomra vonatkozott, azt tudom elmondani, hogy ahogy ön is tudja, és elmondtuk, valóban technikai szinten kezdődtek ezek a tárgyalások. Ennek ez a módja a diplomáciában ilyen esetekben. Megnézzük, hogy milyen előrehaladás tapasztalható a felek részéről, közelednek-e valóban az álláspontok, mint amire ígéret látszik lenni. Hogyha ez így történik, akkor sor kerülhet várhatóan egy külügyminiszteri találkozóra, és nekem továbbra is áll az a nem meghívásom, hanem ajánlatom, hogy amennyiben sikerül ezt a nagyon régóta húzódó, feleslegesen régóta húzódó ügyet rendezni a magyar kisebbség érdekében, akkor kész vagyok Beregszászban az ukrán elnökkel találkozni. Köszönöm szépen. Következő. RTL. Mikrofont legyenek szívesek megvárni. Köszönjük szépen, nem fogjuk elvenni az kezükből. Parancsolj. Köszönöm. Gara Jönne Mária, RTL. Balási Gyula felajánlotta a cégcsoportját az államnak. Ezzel kapcsolatban született már döntés, illetve mi lesz az ott dolgozó 500 munkatársal, és mi a terve az államnak? Köszönöm szépen. Erről is tárgyalt röviden a kormány. A pénzügyminisztert kértük meg arra, hogy tekintse át ezeket a dokumentumokat. Ugye, amit tudunk most, az az, hogy egy egészen könyvfakasztó produkciót adott elő ez a maffiának az egyik tagja, aki máskor még nem könnyeket, hanem inkább nevetést csalt a magyar emberek szemébe. Drága nevetés volt ez. Annyit tudunk, hogy ő azt mondta, hogy közjegyzői letétbe helyezett bizonyos dokumentumokat, és talán írt egy levelet, hogy ő szívesen találkozik a kormány tagjaival, és tájékoztatást nyújt. Mi ezt nem tartjuk megfelelő eljárásnak. Mi azt kérjük, hogy a dokumentációt azt küldje meg a kormány részére, hogy a pénzügyminisztérium alaposan megvizsgálhassa az általa kegyesen tett felajánlás részleteit, mert a részleg
A lényeg az a részletekben rejlik, az ördög, főleg, hogyha erről van szó. Úgyhogy elvárjuk, hogy a teljes dokumentációt küldje meg, hogy a pénzügyminisztérium egy részletes átvilágítást tudjon készíteni arról, hogy valóban van-e több 10 milliárd forint ezen cégekben, és nem csak ilyen utolsó pillanatban adott, Rogán Antalék által adott megbízások vannak, és üresek ezek a cégek. Amit még a mai hírek alapján tudunk, hogy a Nemzeti Adó és Vámhivatal végrehajtási eljárást indított ezen cégek ellen, hiszen a 2025-ös évre vonatkozó adófizetési, azt hiszem áfa fizetési kötelezettségének több 100 millió forint értékben a cégcsoport nem tett eleget határidőig, és ilyenkor ez egy teljesen normál eljárás, hogy elindul a végrehajtási eljárás. Ugye nem említette, hogy kb. 500 fő dolgozik ezen cégeknél, ehhez is látni kellene, hogy pontosan melyik cégekről beszélünk, látni kéne a céges dokumentációkat, úgyhogy azt tudom mondani, hogy ha az illető maffiózó valóban a szívén viseli a munkatársa, a volt munkavállalói sorsát, akkor haladéktalanul jutassa el a kormány részére, lehetőleg a pénzügyminisztérium részére ezen dokumentációt, minden rendelkezésre a dokumentációt, segítek a József Nádor tér, a pontos cím, hiszen a pénzügyminisztérium visszaköltözik a József Nádor térre. Ugye azt az épületet is el akarták kótyavetélni Balási Gyula kitartói, haverjai, ezt nem tudom, ezt majd ő tudja elmondani, úgyhogy oda tudja elküldeni a teljes dokumentációt. Mi nem szeretnénk vele tárgyalni, vele majd a hatóságok fognak valószínűleg tárgyalni, jól tudom, akkor vannak folyamatban büntetőjárások vele kapcsolatban. A teljes dokumentációt látva el tudja képzelni az állam, hogy átveszi ezt a cégcsoportot, és milyen jövőt szán neki, amennyiben igen? Ezt akkor tudjuk elmondani, ha látjuk. Sok mindent el lehet képzelni, nyilván nem ez lenne a legoptimálisabb megoldás, meg kell néznünk, hogy milyen folyamatban lévő vállalásai vannak ennek a cégcsoportnak, mekkora százaléka kötődik az állami rendezvényekhez, minisztériumokhoz, miket tud esetleg más cégcsoport átvenni, mit engednek meg a túlzottan központosított közbeszerzési szabályok, és ezután fogjuk meghozni a döntést, de a felelősség teljesen ezt csak akkor tudjuk megtenni, ha látjuk az összes rendelkezéssel a dokumentációt. Súlyog Tamás mostani interjújából gyakorlatilag egyértelművé vált, hogy az államfő nem tervez lemondani önként a pozíciójáról. Ezzel kapcsolatban mi lesz a konkrét eljárás? Az alaptörvény mely részét tervezi módosítani a kormány? Hát, hogy mi egyértelmű, azt nem lehet pontosan tudni, mert az elnök úr úgy látszik, hogy hetente változtatja az álláspontját, mert ellentétben azzal, amit ma Mészáros Lőrinc és Orbán Viktor tulajdonában álló Index című propagandalapnak adott interjút. Ugye ott azt mondta, hogy ő visszautasította az én felkérésemet, felszólításomat az első megbeszélésünkön, ami arra vonatkozott, hogy távozzon a hivatalából. Ehhez képest nem ez történt. Az első találkozónkon, ha már ő így kikotyogta, bár abban maradtunk, hogy ez ránk tartozik, de ha már ő megtörte ezt a titoktartást, akkor ott pontosan azt hangzott el, hogy ő megköszönte az érveimet, bólogatott, mosolygott, mint ahogy a parlamentben is tette a beiktatásomkor, és azt jelezte, hogy megfontolja az érveimet, és jelentkezni fog. A második találkozásunkkor, amikor 4 órát 4 szem közt egyeztettünk a miniszterek eskütételekor, vagyis a kinevezési okmányok átvételekor, akkor pedig azt kérdezte tőlem, hogy kit kereshet a kormány mely tagját, hogyha úgy döntene, hogy lemond. És még azt a kérdést is föltette, hogy az igazságügyi minisztert keresse egyeztetés céljából. Akkor sem értettem, hogy pontosan miről akar egyeztetni az elnök úr, de talán ennek most már nincs is relevanciája, hiszen nincs miről egyeztetni igazából. Ha esetleg a sok milliós fizetésének a későbbiekre történő megtartásról akart volna egyeztetni, akkor azt tudom üzenni, hogy nincs alkú. Ugye erről nem beszéltünk, de ezt korábban megígértük, vállaltuk a kampányban, hogy felülvizsgáljuk a volt köztársasági elnökök juttatásait, és az teljesen helyes elvárása a magyar embereknek, hogy azon köztársasági elnökök, akik megbuktak, ilyen vagy olyan erkölcsi vagy másokból, nekik ne járjon életük végéig a magyar adófizetők pénzén évente majd 100 millió forint, titkárság, gépkocsi, komornyik, meg ki tudja még Dada, nem tudom még kiket alkalmaznak a mi pénzünkön, úgyhogy ebben nem tudunk megalkudni, hiszen meg fognak változni az erre vonatkozó szabályok. Mi úriember módjára, függetlenül attól, hogy éppen ma hogyan kelt fel a köztársasági elnök, vagy mit kellett mondania
a bukott maffiafőnök utasítására az Index nevű propaganda oldalon. Megvárjuk a május 31-ét. Én részletesen beszéltem az elnök úrnak arról, hogy nem csak a személyének a helyzetét kellene vizsgálnia, hanem a magyar közjogi rendszer stabilitását, a magyar jogállam és demokrácia még megmaradt darabkáira is vigyázhatna, ha már a magyar nemzet egységére nem sikerült vigyázni 2 év alatt, és ezért az lenne a jobb megoldás, hogyha lemondana. Ő maga mondta el nekem ezen a megbeszélésen, hogy mint az Alkotmánybíróság volt elnöke, pontosan tisztában van azzal, hogy egy 2/3 felhatalmazással könnyedén a jogállami kereteket tiszteletben tartva el lehet távolítani a köztársasági elnököt. Mi ezt fogjuk tenni május 31-e után, hogyha addig nem mond le a hivataláról. Engedje meg, hogy ne előlegezzem meg, hogy melyik paragrafusát fogjuk a magyar alaptörvénynek módosítani, a szükséges módosításokat fogjuk elvégezni. Köszönjük szépen, miniszterelnök úr, és akkor átadnánk a szót a sajtó más képviselőinek is. Maradjon ott a mikrofon, Telex. Köszönöm, Simor Dániel vagyok a Telextől. Ugye múlt héten ön úgy fogalmazott, egy pillanat, bocsánat, hogy a kegyelmi ügy köztársasági elnöki hivatalnál lévő dossziéjáról, hogy nem várja, hogy Novák Katalin leírta, hogy azért adott kegyelmet, mert Lévai Anikó erre kérte. Ezzel mire utalt pontosan? Van a birtokában olyan információ, ami a volt miniszterelnök feleségének érintettségére utal? Még egyszer? Hogy van-e a birtokában olyan információ, ami Lévai Anikó érintettségére utal, tehát hogy ő kérte vagy tanácsolta Novák Katalinnak, hogy adjon kegyelmet K. Endrének, ugye ön erre utalt a múlt heti sajtótájékoztatón. Az teljesen mindegy, hogy nekem milyen információ van a birtokomban, hiszen ezek, ha van is ilyen, akkor is városi legenda kategóriába tartoznak, még a NER-en belül is oda tartoztak. Ami ennél fontosabb szerintem, hogy fog ez kiderülni. Talán említették, nem hallottam, de talán említették a kormányszóvivők, hogy a Tisza frakció kezdeményezni fogja egy parlamenti vizsgálóbizottság felállítását. Ugye most, hogy nyilvánosságra hozzuk a kegyelmi dosszié egyik felét, és elvárjuk a köztársasági elnöktől, hogy hozza nyilvánosságra, ki fog derülni, hogy a Súlyog Tamás nem megy megint szembe a magyar nép akaratával, a rendszerváltó milliókkal, akkor ki fog derülni, hogy le van-e benne írva valami. Alapesetben elvárható lenne, hogy egy ilyen súlyú döntésben megindokolja a köztársasági elnök, legalább az utókornak, ő biztos azt hitt, hogy 60 évig ez nem lesz nyilvánosságra hozva, hogy milyen indokok alapján, kinek a kérésére döntött így, nyilvánvalóan nem az elítélt feleségének a kérésére, hiszen ilyen a többi ügyben is ott volt. Tehát, hogyha ez így működne, akkor másképp mennének a kegyelmi ügyek. Lesz egy parlamenti vizsgálóbizottság ezzel kapcsolatban, és ugyan régen volt már ilyen Magyarországon, és amikor volt korábban, akkor is sokszor ilyen hanvába volt kísérlet volt a valóság feltárására, hiszen nem nagyon szerettek az érintettek, a beidézettek megjelenni a parlamenti vizsgálóbizottságokon. Viszont egy füst alatt módosítani fogjuk az erre vonatkozó szabályokat is, és kötelezővé tesszük a részvételt, és őt az én javaslatom, mint egyszerű parlamenti képviselőnek az, hogy ha valaki nem jelenik meg, akkor először kapjon egy jelentős bírságot, amit még 60 pusztán is megéreznek az emberek, és hogyha ezután se jelenik meg, akkor pedig a rendőrség vezesse elő őket a parlamentbe, kötelező lesz a részvétel, és kötelező lesz az ott feltett kérdésekre a választ megadni. Úgyhogy én azt várom, hogy ha nem is gyorsan, de talán 1-2 hónapon belül, miután föláll ez a vizsgálóbizottság, ki fog derülni, és válaszolni fognak az érintettek, akár a volt köztársasági elnök, mert hogy nem fogadjuk el tőle azt a választ, bárkinek a nyomására is adja ezt már visszatérően, hogy ő hozta a döntést, és ezért őrá tartozik. Szerintünk nem őrá tartozik csak, hanem minden magyar emberre, de az áldozatokra biztosan. Úgyhogy ez az egyik módja a dolognak, és a jövőre nézve is lesz egy módosítási javaslatunk. Ugye jelenleg a kegyelmi ügyek azok a titok homályába vesznek. És arra hivatkozva, hogy ezek ilyen személyes adatok, meg hogy döntés előkészítő dokumentumok, ezért nem hozzák nyilvánosságra a jogszabályok alapján a kegyelmi döntéseket, még az sem, hogy valaki megkapta a kegyelmet a köztársasági elnöktől, módosítani fogjuk. A tiszta többség módosítani fogja ezt a jogszabályt, és elő fogjuk írni, hogyha a köztársasági elnök megadta a kegyelmet, az igazságügyi miniszter ellenjegyezte a kegyelmet, akkor a döntést és annak indokolását, még ha nem is az előkészítő dokumentumokat, amelyek nyilván tartalmaznak érzékeny információkat, hozzák nyilvánosságra, ezt tudom elmondani a kérdésére. Az igazságügyi minisztériumban holnap nyilvánosságra hozandó dossziéban szerepel bármilyen információ arról, hogy miután Novák Katalin aláírta ezt,
azután az akkori igazságügyminiszter Varga Judit miért ellenjegyezte azt? Mert ugye itt, ha jól értem, az történt, hogy Varga Judit nem támogatta, Novák Katalin mégis megadta a kegyelmet, majd utána Varga Judit ezt aláírta. Hogy erről szerepel információ ebben a dossziéban, hogy miért döntött így Varga Judit, miközben első körben még nem támogatta ezt? Nem szerepel benne információ, amit én el tudok mondani, és ahogy én rekonstruáltam a történteket, úgyhogy mi akkor már nem éltünk együtt, tehát erről pontos információm nincsen. Ami hozzám eljutott, az történt, ahogy mondtam, több mint 40 ügyet tartalmazott, ez egy nagyon vaskos dosszié, és amikor visszaérkezett a köztársasági elnöktől a megváltoztatott irányú kegyelem, tehát hogy megadta Novák Katalin a kegyelmet, akkor ezt a 40 ügyet egyszerre terjesztették fel, úgyhogy végment, még egyszer mondom, osztályvezető, főosztályvezető, helyettes államtitkár, és úgy került a miniszteri kabinetbe ez az egész csomag, és sehol egyetlen egy szóval nem szerepelt, legalábbis én nem láttam, hogy megváltoztatta a felterjesztést a köztársasági elnök. Én azt gondolom, hogy ez egy figyelmetlenség lehetett, de nyilván az érintett tud erre válaszolni. Tehát azért naponta sok dossziét aláírnak a miniszterek, és ilyenkor a kabinetnek a feladata az, hogy tájékoztassa az adott minisztert, hogy egy fontos megváltoztatott döntést ír alá az eddigiekhez képest, de természetesen utána mindenkinek szíve joga vállalni a felelősséget, és az én volt feleségem meg is tette, hiszen a politikai felelősség az övé volt, de pontos információt erről ő tud mondani, nem szerepel indokolás vagy ilyesmi a dosszéban. Köszönöm szépen. Még az üzemanyag árstopról egy kérdést feltennék. Bocsánat, két témában egyeztünk meg, ugye, Dani? Ez egy téma volt. Parancsoljon. Köszönöm. A üzemanyag árstop, hogy mi indokolja ennek a fenntartását? Ugye az látszik, hogy márciusban 20%-kal emelkedett az egy évvel korábbihoz képest az üzemanyag felhasználás, és hát a stratégiai olajtartalékot kell már felhasználni, hogy fenn lehessen tartani ezt az árstoppot. Tehát, hogy a gazdasági szempontból mivel indokolható ennek a fenntartása? Hát pont részben gazdasági szempontokból, részben a lakosság tűrőképessége az, ami indokolja ennek a fenntartását. A stratégiai elkészítőre annyit, hogy az ugye felhasználja a MOL, vagy a nagykereskedők, és utána visszatöltésre is kerül, és ez nem az első alkalom, hogy ehhez nyúl a kormány, vagy éppen a MOL. Ez többször előfordult, amikor ekkora kilengése van a világpiacon az olajárnak, akkor ez egy bevett gyakorlat, és nem csak Magyarországon, hogy a korábban olcsóbban, jóval olcsóbban, a jelenlegi világpiaci árnál jóval olcsóbban beszerzett kőolajat felhasználja a kormány, vagy a MOL, vagy az olajtársaságok, és utána, amikor visszatöltik már magasabb áron, ugye ez egy óriási készlet, amiről beszélünk, több hónapra rengedő készlet, akkor később ilyen, hogy is mondjam, porlasztott módon jelenik majd meg az árakban a megemelkedett ár. Tehát a Hernádi Zsolt, a MOL elnök vezérigazgatója adott tájékoztatást múlt héten Ópusztaszeren a kormánynak, és elmondta, hogy ez tulajdonképpen éveken keresztül pár forintot fog jelenteni a kőolaj nagykereskedelmi árában, és mi úgy tartjuk helyesnek, hogyha nem egyszerre zúdul rá egy egyébként éveken keresztül Európa legmagasabb inflációjával sújtott gazdaságra és lakosságra ez a megemelkedett benzinár. Természetesen ez nem azt jelenti, hogy a kormány nem követi szorosan a világpiaci olaj árát, és mindenki azt várja, és az elemzők is azt várják, hogy rövidesen az iráni válság megoldása esetén drasztikusan csökkenhet a kőolaj világpiaci ára, és minden visszatérhet a idézőben régi kerékvágáshoz. Azt tudom mondani, hogy a végletekig nem fenntartható nyilvánvalóan a védett benzin és dízel vagy gázolaj ár, ugyanis ezt is a magyar emberek fizetik meg. Tehát erről nem beszélt a leköszönő megbukott kormány, de ahogy a rezsicsökkentésnél, úgy itt is a védett üzemanyag árat is közép és hosszú távon ugyanúgy a magyar emberek, Magyarország fizeti meg, hiszen a világpiaci ár és a védett ár közötti különbség az több 10 milliárd forintos költséget ró közép-hosszú távon a magyar költségvetésre. Úgyhogy azt tudom mondani, hogy akkor kerül kivezetésre a védett ár, hogyha elkezd csökkenni a világpiaci ár, és az adott esetben csak egy nagyon enyhe emelkedést még a lakosságnak és a magyar cégeknek, az egyébként nagyon nehéz helyzetben lévő magyar cégeknek is elviselhető többletterhet jelent. Ezt tudom mondani, és megelőlegezendő megint az esetleges propaganda kérdéseket a 480 forintos benzinárról. Ha megnézik, ha veszik a fáradtságot az én egyik Facebook posztomra, ahol erről beszéltem a kampányban, ott azt mondtam,
hogy az előző kormánynak volt már egy 480 forintos védett ára korábban, és arra kérdeztem rá, hogy milyen adócsökkentéssel tervezi ezt újra elérni. Amikor én ezt kérdeztem, akkor a világpiaci ár még nagyon-nagyon messze volt a $100-tól. Manapság vannak olyan napok, amikor $120 a kőolaj világpiaci ára, úgyhogy nyilván ma már nincs realitása ennek ebben a pillanatban, bár lenne. ATV. Jó napot kívánok, Hazafi Zsolt vagyok az ATV-től. Az egyik legutolsó kormányinfo, amit még Gulyás Gergely tartottak körül, arról beszélt, hogy 5% az államháztartási hiány. Ön május 5-én 6,8-ról írt ki a Facebookra belső információt. Most ugye elmondták a kollégái azt, hogy találtak a közlekedési minisztériumban még plusz olyan 200-valahány milliárdot, ami nincs benne a büdzsébe. 285 milliárd. 285 milliárdot. Ha ezt így összeadjuk, akkor körülbelül 7% körül is lehet az államháztartási hiány az ön által korábban nyilvánosságra hozott adatok kapcsán. Megnéztem azt, hogy a Bokros csomag idején 8% volt, a Gyurcsány Ferenc idején, amikor konvergencia terv volt, akkor 9,4% volt, és azután megszorító csomag volt, illetve a két Széll Kálmán tervnél olyan 4%-os volt az államháztartási hiány. Említette azt, hogy a pénzügyminiszter kapott arra feladatot, hogy a költségvetést alakítsa át. Megszorításra készülnek? Egyáltalán mi a pontos szám, a 6,8? Hogyan próbálják ezt a számot lejjebb tornászni? Ugye 3% a Maastrichti kritérium. Köszönöm szépen. Ha megkérhetem, akkor az én jelenlétemben a Bokros csomagot ne említse. Nem ismert még a pontos szám, hiszen most vettük át a kormányzást, és Kármán András ugyan egy nagy munkabírású ember, és 0-24-ben dolgozik, de ahogy például most is kiderült, és ez egy minisztérium, ez a közlekedési és beruházási minisztérium, a többi minisztérium is jelenleg dolgozza föl ezeket a vállalásokat, a korábbi kormány vállalásait, kötelezettségvállalásait, és igyekszik ellenőrizni, hogy szerepeltek-e a hivatalos magyar költségvetésben ezek a vállalások. Én azt tudom mondani, hogy azt is vizsgáljuk, mielőtt a kérdésére válaszolnék, az igazságügyi miniszterasszony, hogy vajon ez nem bűncselekménye. Mert ugye szerintem nem politikai felelősség pusztán, hogyha valaki tudottan betervezett költségeket, mert például az autópályák koncessziónak a több mint 100 milliárdos második féléves költségvetése az egy előre tudott költség volt. És hogyha igazak a hozzánk eljutó információk a minisztériumok kormánytisztviselőitől, akik végigkövették ezeket az eseményeket, akkor úgy zajlott ez, hogy először a 2026-os költségvetésbe azért nem tervezte be például ezt a tételt a kormány, mert kiadta a feladatot Lázár Jánosnak, aki ugye ebben a minisztériumban székelt, és itt a pincében tartotta a fideszes propaganda kiadványokat és DPK-s kellékeket. Kiadta, hogy tárgyalja újra a koncesziós szerződést Mészáros Lőrinccel és a többi oligarchával. Nyilván a kormány célja az volt, hogy csökkenjenek a költségek, és ezért nem tervezték be ezt a részt, mert úgy gondolták, hogy ennyivel csökkenteni tudják. Csak hogy a tárgyalások eredménye az lett, hogy nem csökkent, hanem nőtt a magyar államháztartásra eső költség, még 1-2-10 milliárd forinttal, de ez már valamikor múlt év őszén történt, és emlékezhetnek arra, főleg a szakújságírók, hogy év végén ugye módosították a költségvetést, és akkor emelték föl 5%-ra a hiányt. Tehát akkor már bizonyosan tudták, hogy nem, hogy csökkenne a magyar költségvetés terhe, hanem még nőni is fog. Ennek ellenére sem szerepeltették. Talán kormányszóvivő asszony idézte azt egyenlegjavító célzattal. Most én ugyancsak egy mezei jogász vagyok, de az én értelmezésem szerint ez bűncselekmény. Tehát ez csalás. Hogyha ezt egy cégben teszi egy board vagy egy vezérigazgató, akkor az egy csalást követel, meghamisítja a beszámolót. Úgyhogy én megkérte a kormány az igazságügyi minisztert, hogy vizsgálja meg a feljelentéstétel lehetőségét, mert ez már nem csak trükk, hanem valószínűleg bűncselekmény is. Visszatérve a kérdésére, ahogy mondtam, és a kormány erről döntött ma, arra szólította föl, vagy kérte fel a pénzügyminisztert, hogy rövid határidővel mondja meg a valós helyzetet. Tehát adjanak össze minden számot. Én szerintem ez egy Excel táblázat
pénzügyminiszter úr szerint ez egy kicsit ennél komplexebb dolog, és hogy mindent adjanak össze, és lássunk tisztán. Az is lehet, hogy a 6,8%-ban ezek a pénzek már benne vannak. Ugye ez a szám, ez valamikor ott az átadás átvételnél ilyen informálisan, suttogva hangzott el, emlékeim szerint Nagy Mártontól Kármán András felé, de lehet, hogy ez a 285 milliárd, meg még más tételek is már benne szerepelnek ebben a 6,8%-ban, az is lehet, hogy nem. Az első és legfontosabb feladatunk az, hogy tisztán lássunk. A Tisza kormány alatt megszorítások nem lesznek. A szerencse a szerencsétlenségben az, hogy az előző kormány 16 éve alatt olyan óriási pufferrel dolgoztak, olyan alkotmányos költségekkel, olyan túlárazott költségvetéssel, olyan felesleges, sokszor presztízs beruházásokkal, amiktől el tud tekinteni az ország, illetőleg a túlárazott kötelezettségvállalásokat újra tudjuk tárgyalni. Ugye itt azért több dologról volt szó, egyrészt a Krausz Ferenc féle alapítványról, de más ügyekben is jeleztük, hogy felmondjuk, újra tárgyaljuk a dolgokat, mondhatok energiaszerződéseket és sok minden mást is. Megnézzük nyilván a Budapest-Belgrád vasútvonalat és a még folyamatban lévő várbéli beruházásokat, és nagyon sok olyan beruházást, ami tudottan és sejthetően túlárazott. Úgyhogy azt tudom mondani, hogy megszorításokat mi nem tervezünk, nem hiszünk ebben, mi a tényeken alapuló, áttekinthető, transzparens és tartható költségvetésben hiszünk, és abban önnek igaza van, hogy hosszú távon, de talán rövid távon sem tartható egy ilyen óriási hiány. Egyébként az 5%-os sem feltétlenül, de a 7%-os az bizonyosan nem, hiszen ez azt eredményezi, hogy a befektetői bizalom meginoghat a magyar gazdaságban, a magyar költségvetésben, és annak megint csak az a következmény, hogy többet kell fizetni a magyar embereknek az államadósság kamatain és egyéb költségeken. Amit látnak, és ami szerintem egy jó hír, az a piaci bizalom visszatérte, hogy jelentősen csökkentek az államadósságot terhelő kamatok, a rövid és középtávú futamidejű kötvények költségei. Ez annak köszönhető, hogy a piacok egy megelőlegezett bizalommal vannak a jelenlegi kormány irányába, hogy szép lassan, nem megszorításokkal, szép lassan, felelős, prudens költségvetéssel, gazdaságpolitikával lejjebb tudjuk szorítani ezt a költségvetési hiányt. Kimondva és kimondatlanul is tudható, hogy az euró bevezetése középtávon a Tisza kormány célja, szerintem a magyar emberek többségének is ez a célja, egy árfolyam stabilitás, és ahogy ön is említette, ehhez meg kell felelni a Maastrichti kritériumoknak, de szerencsére nem egy éven belül kell megfelelni, senki nem akarná ilyen soknak kitenni a magyar költségvetést és gazdaságot, hanem ahogy szoktuk mondani, lépésről lépésre, tégláról téglára, mi így fogunk eljárni. És a második kérdésem az a kegyelmi ügyhoz kapcsolódik, hogy két dolgot említett, Répási államtitkár úr nevét, ami nem tudom, hogy miért volt most ennyire fontos, hogy előhozza. A másik meg említette azt, hogy amikor ki fog derülni holnap ez a dokumentum, akkor az ügyvédi irodából mi rá fogunk jönni, tehát az közélet rá fog jönni valamire. Mire fog rájönni a közélet az ügyvédi irodának a nevéből? Hát sokszor szoktak engem azzal vádolni, hogy spoilerezek és lelövöm előre a dolgokat, hogy most nem fogom megtenni. Ma holnap rá fog jönni arra, hogy mire fog rájönni. Ezt tudom mondani, köszönöm szépen. Répási Róbert, hát azért, mert hogy ugye a fideszes fiúk előszeretettel bújnak nők szoknyája mögé, és dobják le magukról a felelősséget. És én úgy emlékszem, hogy politikai felelősről kettőről beszéltek. A propagandisták is, a fideszes fiúk is, és úgy általában mindenki. Na most szerintem nem csak ők felelősök kisebb-nagyobb mértékben, mert ugye eltérő a felelőssége abszolút a volt köztársasági elnöknek, meg a volt igazságügyi miniszternek, hanem ott bizony vannak mások is. Nyilván az a főfelelős, aki kényszerítette, rávette a volt köztársasági elnököt arra, hogy megadja ezt a kegyelmet, de mondjuk Répási Róbert, aki az igazságügyi minisztérium államtitkára volt, vagy talán miniszterhelyettes, nem tudom, őnek is ott van az aláírása, tehát az ő felelőssége ugyanúgy felmerül, és ha jól emlékszem, ő nem távozott akkor a közéletből, hanem élvezte tovább az apanást. Most a magyar emberek tettek róla, hogy már ne tudja ezt tovább élvezni. De vannak ott még nevek, azt is látni fogják. Hír TV. No.
Jó napot Köszönöm kívánok! szépen, jó napot kívánok, Szabó Réka, Hír TV. Az első kérdésem az lenne, hogy a sajtóban is megjelent, hogy jelenleg nincsenek közigazgatási államtitkárok a minisztériumokban. Gulyás Gergely úgy reagált erre, hogy ilyenre 1990 óta nem volt példa. Ugye a Magyar Közlönyben megjelent pár nappal ezelőtt egy rendelet, abban nem volt szó a közigazgatási államtitkárokról. Várható-e, hogy lesznek a minisztériumokban, mikor lesznek, kik lesznek ezek, mi fog történni? Én azt javaslom a Hír TV kedves munkatársának, hogy bőszen frissítse a telefonján a Magyar Közlönynek az oldalát, mert lehet, hogy itt a tájékoztatólót már ott lesznek a kinevezések. A mai napon sor kerül a kinevezésekre. Tehát akkor ez megtörtént. Azt hiszem, hogy válaszoltam a kérdésére. Igen. Köszönöm. A második kérdésem pedig az lenne, de hogy... tényleg frissítse, tehát... Mindenképpen, Jó. miniszterelnök úr, mindenképpen. Szóljon, hogyha már megjelent, mert én Jó, sem tudom. Igen, jó, mindenképpen. Említette a 480 forintos benzinárat. Ön az országjárásain kijelentette, nem csak hogy követelte, hanem kijelentette, hogy ez sikerülhet. És sikerülni fog visszahozni ezeket a 480... Követeltem, hogy sikerülhet? Igen, hogy sikerülni fog. Megfogalmazás, igen. Sikerülni fog. Mi változott azóta? Ez egy megszegett ígéretnek számít-e? Miért nem látja már realitását? Igyekeztem már előre megválaszolni a kérdését, de úgy látszik nem figyelt. Mi változott? Hát például a kőolajnak a világpiaci ára majdnem a duplája. Hogy ez mit jelent a benzinárba, azt őre bízom, de ha kell segítség, akkor küldünk egy számítást önnek. Majdnem a duplájára nőtt azóta a kőolajnak a világpiaci ára. Akkor nem ezt követeltem, hanem számon kértem a kormányon, hogy korábban ugye 480 forinton fagyasztották be a benzinárát, és körülbelül ugyanolyan világpiaci kőolaj árnál, most pedig 500 forint, majdnem 600 forintos, sőt ugye az egyiknél 615-ön emlékeim szerint. És azt kértem tőlük, egyébként részben sikerrel, szeretném tájékoztatni, hogy részben sikerrel jártam már, amikor nem voltunk kormányon, hogy csökkentsék a jövedéki adóterhelést, azt meg is tették, és levitték a minimumra, és annyit mondtam, hogy egyébként, ha korábban sikerült hasonló világpiaci áraknál egy jóval alacsonyabb, 100 forinttal alacsonyabb védett árat elfogadni, akkor talán ott is sikerülhet. Azóta még egyszer elmondom, hogy nehezebb legyen összevágni, hogy duplája körülbelül, néha csak a 80%-a magasabb, de néha duplája a világpiaci ár, és ez egy nagyon jelentős különbség. Ugyan óriási az adóterhelés, óriási az adóteher a kőolajon Magyarországon, de azért mégiscsak a nyersanyag ára is befolyásolja, még hogyha ez a Hír TV számára hihetetlennek is tűnik. Köszönjük szépen. Mi is megnéztük ma a kollégáimmal, és akkor $110-120 között volt a világpiaci ár, most pedig 109,36. Akkor nézzék meg még egyszer. Lehet, hogy találtak egy ilyen napot, de most pedig hetek óta jóval $100 fölött van a világpiaci ár, akkor nem volt hetekig. És tudják, ez úgy működik, hogy... Ez egy márciusi adat, március között. Mondom, egy napig lehetett, igen, valóban felszúrt ez az ár, vagy 2 napig, de nem ilyen sokáig. Köszönjük szépen a kérdést. Hát Szerintem világosan elmondtam, és az lenne a kérésem, hogyha ez egy tiszteletteljes kérés, remélem, hogy ebben meg tudunk egyezni, hogyha megválaszolunk egy kérdést, akkor ezt fogadják el, még ha nem is szeretik, és föltehetik 5-ször, ugyanazt fogom rá válaszolni, és megkérem, hogy ne zaklassák a kollégáinkat minden alkalommal. Nálunk itt nem lesznek kordonok, mint ahogy a Karmelita palotánál hónapokig vagy évekig, inkább évekig voltak. Nem fogjuk műveleti területté se nyilvánítani az épület előtti teret. Önök ide bejöhetnek, ellentétben az előző kormányinfóval, ahol például Gulyás Balázs vagy éppen a Magyar Hang újságírója soha be nem tehették a lábukat. Itt lehet valódi kérdéseket is föltenni, nem csak műhúsról és műmézről, és nem termelési riportok lesznek, mint Vitályos Eszternél, de kérem, hogy tartsák tiszteletben, ha válaszoltunk. Köszönöm szépen, és ajánlom megint, hogy frissítse a telefonját, hát ha megjelent a Magyar Közlöny. Köszönöm szépen. 24.hu. Ürmös Dániel, 24.hu. Nekem az első kérdésem az lenne, hogy elképzelhetőnek tartja-e, hogy a köztársasági elnöki jogköröket kibővítenék a jövőben, és hogyha igen, akkor mik lennének azok, amivel kibővítésre kerülne, és ez egyfajta elmozdulás lenne-e a prezidenciális rendszer felé? Ez egy kérdés van? És akkor a másik kérdést is feltenném, hogy itt hallhattunk az EU-s forrásokról. Ugye említették, hogy a héten kerül sor egy hosszabb tárgyalásra az EU-s delegációval. Nagyon bizakodó híreket lehetett olvasni a múlt héten EU-s tisztviselőktől, hogy akár még a helyreállítási pénzek és a kohéziós alapnak a nagy részét is talán le tudja hívni a magyar kormány.
de hogy ezen felül felmerült a közös védelmi alaphoz benyújtott pályázat, magyar pályázatnak a várható pozitív elbírálása, hogy erről lehet-e bármit tudni, mit osztja az optimizmusát ezeknek a tisztviselőknek? Köszönöm szépen mind a két kérdést. A köztársasági elnöki hatáskörök módosításáról azt tudom elmondani, hogy ha ilyenre sor fog kerülni, akkor mint minden fontos alaptörvény módosításról lesz egy szakmai és társadalmi konzultáció. Ez bizonyosan nem olyan dolog, amit egy kormánynak, vagy akár a parlamentnek magában el kell dönteni, vagy eldönthet. Van erre igény, érzékeljük ezt a társadalmi igényt, én magam is. Ugye egy kedves hírtévés kolléganő beszélt az országjárásról, megköszönöm, hogy emlékeztet rá, hiszen már hiányzik, és azt tudom mondani, hogy várhatóan a nyár második felétől újra el fogok indulni országjárásra, hiszen ezt is ígértük és ezt vállaltuk. Éreztem ott is az igényt erre, hogy legyen egy megerősített köztársaságelnöki pozíció, vagy egyébként egy nép által választott közvetlen elnökválasztási módus. Ez nyilván egy teljes átalakítása lenne a magyar alkotmányos berendezkedésnek, hogy Gulyás Gergelyt idézzem, na ilyenre tényleg nem volt példa még 1990 óta. Azt szerintem kevésbé érdekli az embereket, hogy van-e éppen közigazgatási államtitkár egy napig, vagy nincs, hiszen azoknak van helyettese. Egyébként innen is javaslom, hogy miatt jogászkodni kezd, már nem önnek, Gulyás Gergelynek, előtte azért olvassa el a döntéseket és a jogszabályokat, mert már azért egy-két lukra ráfutott mostanában. Azt hinné az ember, hogy 16 év kormányzás után legalább az alapvető közjogi dolgokkal tisztában van, főleg akinek a kedvenc tantárgy az egyetemen az alkotmányok volt, de hát az ember néha csalódik. Úgyhogy azt tudom mondani, hogy ha ilyenre sor kerül, akkor erről egy nagy konzultáció lesz, nem ilyen nemzeti konzultáció, nem sok 10 milliárd forintért, hanem elmegyünk az emberek közé és megkérdezzük őket. Jelenleg erről így most nincs szó, és ez nincs napirenden. Lesz egy nagy alkotmányozási folyamat. Most függetlenül a köztársasági elnök leváltásától, a legfőbb ügyész leváltásától, a luxizó kúriai elnök leváltásától és a többi Orbán báb leváltásától lesz egy nagy alkotmányozási folyamat, ami egy hosszú időigényes folyamat, ahhoz, hogy egy olyan alaptörvényünk, alkotmányunk legyen, amit elfogadnak a magyar emberek, a sajátjuknak tartanak, meg a bíróság, meg mindenki, örömmel betartja és büszke rá, ahhoz nem egy tableten kell 2 hónap alatt, mint Gulyás Gergely jogtudós által egy alaptörvényt létrehozni, hanem egy teljes társadalmi konszenzust kell elérni, és lehetőleg a végén kell egy népszavazást is tartani, amely megelősítik az emberek, ezt tudom elmondani. Uniós források, igen, ön is említett, hogy a legfontosabb az újjáépítési alap, mert ott a legszűkebb a határidő, ugye több mint 10 milliárd euróról beszélünk, augusztus 31, ez ugyan nem tűnik annyira rövidnek, de rengeteg minden, nem csak jogszabályokat kell hozzá módosítani, meg kell állapodni, hanem utána intézményrendszereket kell átalakítani. Például a KEKVA alapítványok rendszerét, de mondhatnám az integritás hatóság jogköreinek a módosítását is, tehát vannak olyan döntések, amiknek az átfutása hosszabb időt visz igénybe. Ön a SZÉF hitelt említette, ugye ez 16 milliárd euró, amit Magyarország igényelt, ez per capita a legmagasabb egyfőre jutó hitel egyébként ebből a védelmi ipari együttműködésből, hitelből. Erről nem sokat beszélt sem a Hír TV, sem az előző kormányinfon Gulyás Gergely, de a miniszterelnök, a leköszönő bukott miniszterelnök sem, hogy hadi kiadásokra, védelmi kiadásokra 16 milliárd euró hitelt akart volna fölvenni, és hogyha a Hír TV-nek van egy ilyen happy, hogy számol, akkor számolhatunk közösen. Ez a korábbi Orbán kormány alatti forint-euró árfolyamon, ez több mint 6400 milliárd forint hitel, amivel el akarták adósítani a magyar embereket, hogy haveri cégeket kitömjenek. Javaslom megkérdezni Szalai Bobrovszky Kristófot, aki ott az átadás átvételnél eléggé letört volt, és már könnyezett, amikor erről a csomagról beszélt. Ugye ez egy hitelcsomag, át fogja tekinteni most a kormány, már ki is adtuk ezt a honvédelmi miniszternek, hogy ezekből a vállalásokból mi az, ami ténylegesen szükséges, mi az, ami most szükséges, mi az, amit hitelből kell teljesíteni, és mi az, ami nem, és hogy milyen megállapodások köttettek. Ugye említettem már itt ezt az 1300 milliárdot, hogy ne csak Krausz Ferencről beszéljünk, de a 4IG céggel kötött, senki által meg nem tárgyalt, a Hír TV által sem megkérdezett, 1300 milliárd forintos kötelezettségvállalást írtak alá pár héttel vagy nappal a kormányváltás előtt, mikor már pontosan tudták, önöknek nem szóltak a Hír TV-ben, meg a fideszes szavazóknak, hogy el fogják veszíteni a választást. 1300 milliárd forintot,
és Uszin Szendiromoulusznak úgy kell átvenni a Honvédelmi Minisztériumot, ahogy ő is elmondta, majd 40 milliárdos előleg számlát így benyújtottak, hogy akkor tessék fizetni. Azt sem mondják, hogy mire, meg hogyan. Na most ez így nem működik. Úgyhogy ezeket teljesen felül fogjuk vizsgálni, várhatóan ezeket fel fogjuk ugye bontani szintén, hiszen élünk a gyanúperrel, hogy nem a magyar védelmi képességek javítása volt itt a fő szempont, hanem a pénzek kilapátolása. Úgyhogy ezt tudom mondani erre. Nyilván lesz olyan rész, amit érdemes átvenni, amit érdemes megvalósítani. Ez egy kedvező hitel, nem véletlenül nyújtanak be tagállamok nem ekkora összegben, de nagy összegben igényeket erre az uniós közös hitelfelvételre, de azért másfajta hitel is van. És azért is fontos, és hadd térjek vissza a költségvetés helyzetére, ha tudjuk stabilizálni a költségvetés helyzetét, ha hosszú távon tudunk közelíteni a Maastrichti kritériumokhoz, akkor annak óriási kihatásai lesznek a kormányzati költségekre is, de a lakosság költségeire is. Akkor lehet, hogy nem lesz szükség kedvezményes állami támogatott hitelprogramokra, mert olyan alacsonyra fog lemenni egyrészt a jegybanki alapkamat, másrészt a piaci kamatok, Magyarország államadósságát fedezendő ügyletek kamatai is, hogy nem is biztos, hogy érdemes egy ilyen közös hitelfelvételbe belevágni, mert ugyanilyen költségekkel a magyar kormány, Magyarország önmaga el tudja dönteni, hogy pontosan mire van szüksége. De ez a hosszú távú jövő, most még nem itt tartunk, most ott tartunk, hogy felül kell vizsgálni ezeket az ordító összegeket és a várhatóan megtalált korrupciós ügyleteket. 444.hu. Köszönöm, Malek Kristóf 444. Mit terveznek az állami cégek felügyelőbizottsági és igazgatósági tagjaival? Ugye például Parrag László ott ül a MÁV igazgatóságába, vagy Krakó Ákos, aki Lázár Jánosnál volt sajtófőnök, a Magyar Közút felügyelőbizottságába. Szóval hogy mitől függ, hogy kiket váltanak le, és hogy ezek az emberek kaphatnak-e majd végkielégítést. És ugyanez a kérdés vonatkozik a menedzsmentre, tehát például a MÁV vezérigazgatóra, vagy a többi állami cég vezetőjére. Köszönöm szépen a kérdést. Ugye különböző dolgokról beszélünk. Egyrészt szerintem FB és IG tagok leváltásánál nincsen végkielégítés, tehát ennyire azért nem megengedő a jogszabály. És hallom, hogy a Magyar Nemzet vagy a Hír TV kutakodott a régi munkahelyemen, a Diákhitel Központban, és azt kérte, hogy bocsánat, ez csak egy zárójeles megjegyzés, és azt tudakolták, hogy én mennyi végkielégítést kaptam, amikor távoztam a vezérigazgatói pozíciómból, és mire fordítottam, és hova utalták. Nem tudom, hogy a Hír TV volt, lehet, hogy a Magyar Nemzet, nem tudom, itt van a Magyar Nemzet, de segítek, jó? Itt van? Na, akkor segítek. Én nem kaptam, és nem is kértem végkielégítést, amikor távoztam. És ezt javaslom egyébként a leköszönő kormány tagjainak is, pedig én nem tettem tönkre a Diákhitel Központot, hanem a valaha volt legsikeresebb időszakában vezettem, a legalacsonyabb kamatokkal, a legtöbb új ügyféllel, és egy fillér végkielégítést nem vettem föl. Még mielőtt bezárnám a zárójelet, hadd mondjam el azt, hogy ugye azt már tudjuk, hogy a kormánytagok, a leköszönő kormánytagok és a miniszterelnök felajánlják ugye ezt a nem végkielégítést, hanem juttatásukat, ami összességében több mint 300 millió forint egy kárpátaljai alapítványnak. Mivel sok jelzés érkezett, ezért meg fogjuk vizsgálni annak a kárpátaljai alapítványnak a működését, hiszen ott sok milliárdos összegekről van szó, és sokan felvetik ott bűncselekmény gyanúját, tehát mielőtt ez az utalás elmegy, ezért egy átfogó vizsgálatnak fogjuk mindenféle rossz szándék nélkül, mert természetesen a gyermekvédelem az egy kiemelt cél, és azt tudom még elmondani, hogy továbbra is elvárjuk, hogy az államtitkárok is jelezzék, hogy nem kérik ezt a végkielégítést, vagy ha mégis van hozzá elég vastag bőr az arcukon, hogy egy ilyen állapotban hagyott ország, egy ilyen állapotban hagyott, meghamisított, az általuk is meghamisított költségvetési országban kérjék ezt a sok 100 millió forintot összességében, akkor jelöljenek meg egy jótékonysági célt, ahova közvetlenül tudjuk ezt küldeni, és ha jól tudom, akkor Forsthofer Ágnes, az országgyűlés elnöke ugyanilyen kéréssel fog fordulni a leköszönő országgyűlési képviselőkhöz is, a volt kormánypárti és ellenzéki képviselőkhöz is, és ha jól tudom, akkor a vidékfejlesztésért felelős miniszter pedig a kormányhivatalok vezetőihez fog ilyen kéréssel fordulni, hiszen az ő megbízatásuk is megszűnt. De visszatérve az ön kérdésére, tehát az IG és FB tagoknak nem jár, a menedzsmentnél viszont akár járhat is, tehát hogyha mondjuk egy cég vezérigazgatójáról beszélünk, akár a MÁV-ról, akár más hasonlóan sikertelenül működő cégekről beszélünk, ott valószínűleg van ilyen
áttekintjük az összeset, arról is döntött a kormány, de hát ez nem egy kormányhatározat, hogy tájékoztatást ad arról a kormánynak, és nyilván minden miniszter a saját hatáskörében is eljár, felülvizsgálja, kik a politikai kinevezettek, Rakkó Ákos és hasonlók, sok száz ilyen van, akik ilyen álláshalmozók voltak, van akinek 3-4 állása van, Orbán Balázs például ebben élen járt, és ezeket nyilván megszüntetjük. Nem zárnám ki, és valószínűleg úgy is van, hogy vannak valódi szakemberek is az állami társaságok igazgatóságaiban és felügyelőbizottságaiban, ők nyilván folytathatják a munkát, hogyha betartották a jogszabályokat, és mondjuk nem vezették csődbe az adott állami cégeket. Ugyanezt tudom elmondani a menedzsmentről. Nyilván a legnagyobb állami cégeknél azért általában politikai kinevezettek voltak, és túl nagy sikerrel sem büszkélkedhetnek, úgyhogy az lesz a jellemző, hogy őket fölmentjük, és vagy rögtön kinevezzük az utódukat, vagy egy ideig a helyettesük fogja vinni a céget, és záros határidőn belül pedig kinevezünk egy új vezetőt. Összességében tudom azt elmondani, hogy az a célunk, hogy jelentősen csökkenjen az állami cégek irányításának költsége, tehát jelentősen csökkenteni szeretnénk az igazgatósági tagok számát, a felügyelőbizottsági tagok számát, és ahol lehetséges, ott össze is vonnánk ezeket, vagy akár meg is szüntetnénk, ahol nincs törvényes kötelezettség erre. Ezeknek a nagy része kifizető helyként működött az Orbán kormány alatt, sok-sok milliárd forint ment el erre. Erre egyébként sincsen szükség, de ilyen költségvetési helyzetben pedig egyenesen vérlázító, hogy ilyenek vannak. És a másik kérdésem pedig a kormányhivatalokra vonatkozna. Ugye a főispánoknak megszűnt a megbizatása, jelenleg a főigazgatók vezetik a kormányhivatalokat. Mikor fognak a főispánok helyére kinevezni új vezetőket? Mi lesz az ő pozíciójuknak a neve? És hogy várható ez, hogy folytatódik az előző kormány által megszokott rendszer, hogy politikai kinevezettek kerülnek ide, vagy pedig szakmai alapon lesznek kiosztva a pozíciók? Köszönöm szépen, nem. Tehát mi alapvetően szakítani szeretnénk ezzel a rendszerrel rövid távon. Nyilván úgy tudunk szakítani egyelőre az adott jogszabályi környezetben, hogy nem politikai kinevezettek lesznek, hanem valódi közszolgák, a csúcs kormánytisztviselőket, vagy közigazgatási vezetőket, ahogy korábban szakmai alapon igyekszünk kiválasztani, lehetőleg transzparens módon, és középtávon pedig átalakítjuk a teljes rendszert, a kormányhivatali rendszert, megszűnik a vármegye rendszer, és a kormányhivataloktól több hatáskör elkerül, újra lesznek önálló hatáskörű szakszervek, és ami marad, az pedig egy szakmai munka lesz, és nem politikai befolyás alatt fog állni. Köszönöm szépen. Magyar Hang. Köszönöm, Albert Enikő vagyok a Magyar Hangtól. Ugye az azbeszt szennyezéssel érintett területekkel kapcsolatban volt arról szó, hogy kivizsgálják a felelősségi köröket és mindent, ami ide kapcsolódik. Az ott élőket nyilván az is érdekli, hogy az ő egészségügyi szűrésükkel kapcsolatban történt-e döntés, vagy várható-e, hogy a közeljövőben ez elindul, illetve milyen rendszerességgel számíthatnak erre? Igen, köszönöm szépen. Nem tudom, hogy milyen részletességgel került az ismertetésre, de Hegedűs Zsolt egészségügyi miniszter úr részletes javaslatot tett erre, és erről nyilván a napokban tájékoztatni is fogja a közvéleményt. Alapvető elvárása, jogos elvárása az ott élőknek, hogy a szükséges szűrővizsgálatokon soron kívül részt vehessenek, de nagyon szeretném elkerülni a pánikkeltést. Tehát jelenleg nagyon sok részlet nem ismert. Az sajnos ismert, hogy egyre több helyen bukkan föl, és kiderült, hogy évek óta zajlik ennek a kőnek a beépítése. Azt is tudjuk, hogy alapvetően ez egy természetes tartalma ennek a kőzetnek, csak nyilván ennek nem szabadott volna a beépítésre kerülni, vagy kibányászásra kerülnie. Ezért is mondtuk azt, hogy az Ausztriában folytatandó kétoldalú tárgyalásokon fel fogjuk vetni ennek a kérdését. Tehát azt tudjuk, hogy talán 5 bánya volt, ahol ilyet bányáztak, 4-et már bezártak az osztrákok, de egy még most is üzemel. Felmerül a kérdés, hogy miért és hogyan egy olyan országban, amely oly büszke a környezetvédelemre és a zöld átállásra. Láttunk már ugye ezzel ellentétes példákat, akár a Rába habzásánál, vagy a Szentgotthárdi szemét égetőnél, úgyhogy ezt mindenképpen fel fogjuk vetni az osztrák félnek, és meg fogjuk keresni annak a módját. Ugye ez azt hiszem egy notifikációs eljárás, közegészségügyi válsághelyzetre hivatkozva fel lehet függeszteni a szabad áramlását a termékeknek, és ilyenkor meg lehet tiltani egy országba a behozatalt, de alapvető elvárásunk lenne az is, hogy ne is legyen erre lehetőség, mert mondjuk osztrák bányákban ne bányászanak ki, és talán ne adjanak el építőipari vállalkozóknak ennyire szennyező követ. Mert az egy dolog, ezt majd kiderül, hogy mondjuk azok a vállalkozók, akik beépítették az utakba vagy máshova ezeket a köveket, ők tudtak erről, lehet, hogy nem,
de a bányába bizonyosan tudtak, hiszen ott megvizsgálják a termékeket, mikor engedélyt kapnak a kibányászásukra. Tehát azt tudom elmondani, hogy a szennyező fizet elvét a legmessze menők fogjuk alkalmazni ebben az ügyben, akkor is, hogyha az határon átnyúló felelősséget jelent. De a kérdésére visszaválaszolva, a napokon belül erről tájékoztatás lesz, és nem csak a szűrővizsgálatokról, úgy általában ezeknek a hatásmechanizmusáról. Én láttam az egészségügyi miniszter úrnál egy olyan anyagot is, ami az azbeszt szennyezésből fakadó egészségkárosodásoknak az előfordulását mutatja be országos szinten, és hát az a sorsfintora, hogy pont eddig Nyugat-Magyarország volt az a terület, ahol a legalacsonyabb volt. Volt például Heves megye több terület van, ahol szennyezettebb volt bányák miatt, üzemek miatt, és most pont egy olyan területet ér ez a szennyezés, ahol eddig legalább nagyon alacsony, szinte elő se fordult azbeszt-szennyezésből fakadó egészségkárosodás. Reméljük, hogy még időben sikerül megfogni ezt a szennyezést és elhárítani, akár bitumen oda injektálásával, akár lefedésével, akár az egész kőből létrehozott úthálózat felszedésével, teljes kármentesítéssel. De még az elején vagyunk ennek a történetnek. Én arra utasítottam, és a kormány arra kérte föl az érintett minisztériumokat, hogy a lehető leggyorsabban járjanak el. Nem tudom, hogy elhangzott-e, de ennek a munkacsoportnak tagja lesz az országos tisztifőorvos, az élő környezetért felelős minisztérium környezetvédelmi államtitkára is, és a többi minisztériumnak is magasrangú tisztségviselői, és napi jelentést kértem a minisztériumoktól az információkról és az esetleges lehetséges minél gyorsabb megoldásokról, az egészségügyre is kiterjedően. Köszönöm. A másik kérdésem a köztársasági elnökkel kapcsolatos lenne, itt már sok mindent föltettek előttem, de én még arra gondoltam, hogyha esetleg Súlyog Tamás mégis lemondana, vagy minden esetre a közeljövőben megszűnik az ő tisztség, vagy nem a tisztsége, hanem az ő szerepe ezen a poszton, akkor a Tisza frakció milyen elnöki szerepfelfogást gondolna az ő utódjaként, vagy mi lenne az a kör? Gondolom személyesen nem fogja megjelölni, hogy milyen tipjeik vannak, vagy kik azok, akik versenyben nincs is, mert ez nem most kell eldöntenünk, és nem is nekünk feltétlenül, de parancsoljon, igen. De hogy milyen körből akár, vagy ki lenne az ideális köztársasági elnök önök szerint? Köszönöm, hogy föltette ezt a kérdést, és elmondom, hogy miért. Olyan örülök igazából, hogy a köztársasági elnök, még ha nem is valósághűen, de elkezdett beszélni a egyeztetésünkről, mert ezzel felhatalmazott arra, hogy én is beszéljek. Ugyanis egy része az volt a beszélgetésünknek, ami pont erre vonatkozott, a köztársasági elnök szerepfelfogásáról. Amikor én neki felhánytorgattam, vagy elmondtam, próbáltam elmagyarázni nagyon udvariasan, hogy miért kell lemondania, és hogy miért várják el joggal a magyar emberek, hogy mondjon le, akkor pont erről beszéltem neki, hogy mi lenne az alkotmányból fakadó, és egyébként az alkotmány szelleméből fakadóan egy köztársaságnak a feladata. Ami nem egy lehetőség, hanem az egy kötelezettség tulajdonképpen. Az, hogy valakinek meg kell testesíteni a nemzet egységét, az, hogy ki kell állni az elesettekért, az, hogy ezek nem feltétlenül vannak leírva, az mondjuk van, ami le is van írva az alaptörvényben, és akkor jöttem rá, hogy miért beszélünk el egymás mellett. A jelenlegi köztársasági elnök, aki hát nyilvánvalóan nem véletlenül került oda, ahova került, ő teljesen mást gondol a köztársasági elnök szerepfelfogásáról. Ő azt mondja, hogy neki egy közjogi funkciója van, hogy ő így levezényelje például a kormányváltást, hogy kinevezze a minisztereket, hogy fölkérje a többséget szerzett párt vezetőjét kormányalakításra. Hát tulajdonképpen nem tudom, az angol, ez ilyen caretakernek mondja, tehát aki igazából nem tesz hozzá semmit a dologhoz, mondjuk fogad minket ott a hivatalba, amit a magyar emberek pénzén fűtenek, és utána aláírja azt, amit alá kell írnia. Szerintem nem ezt jelenti a magyar köztársaság elnök. Solyom László szerint sem ezt jelentette, Mádl Ferenc szerint sem ezt jelentette, Göncz Árpád szerint sem jelentette ezt, ennél sokkal többet jelent. Sokkal többet jelent. Az alkotmánynak akkor is, hogyha ez egy fideszes alkotmány, akkor is, hogyha egy majdnem 20-szor módosított gánit szilárdságú alkotmány, annak van egy szelleme, annak van egy hivatása, küldetése, feladata. Nem azért van köztársaság elnökünk, hogy valaki ott legyen este, fölkapcsolja a lámpát a szebb napokat látott Sándor palotában, hanem hogy valóban megtestesítse a nemzet egységét, valóban megszólaljon olyan ügyekben, amelyek fontosak a magyar nemzet szempontjából, vagy az elesettek megsegítése szempontjából. Valamelyik elemző hívta fel erre a figyelmet, hogy alapvető szerepfelfogás tévedésben van a jelenlegi köztársasági elnök. Mert ő azt mondja, hogy ő nem politizálhat.
De nagy különbség van a pártpolitika és a közpolitika között. Emlékezhetünk arra, hogy volt egy olyan köztársasági elnök 2006-ban, Solyom Lászlónak hívták, amikor történt, amikor a Hír TV még élőbe adta azokat a rendőri túlkapásokat, az akkori kormánynak a trükkök százait, azt az erkölcsi bukást, akkor az a köztársasági elnök megszólalt. Az már közel volt a pártpolitikai állásfoglaláshoz, de szerintem jól egyensúlyozott az akkori köztársasági elnök, és inkább egy erkölcsi iránymutatás volt. És ez legalább annyira fontos része, hanem fontosabb része a magyar köztársasági elnök hatáskörének, szerepének, még akkor is, hogyha nem egy elnöki köztársaság van, és nem egy megerősített elnöki pozíció. Tehát, hogyha nekünk lehetőségünk lesz jelölni, reméljük, hogy lesz rövidesen, vagy ha magától nem lesz, akkor majd teszünk róla, hogy legyen, akkor mindenképpen olyan elnökjelöltet fogunk a magyar emberek és a Magyar Országgyűlés figyelmébe ajánlani, aki tudja, hogy miről szól magyar köztársasági elnöknek lenni. Aki tudja, hogy abban az 5 évben, amire megválasztják, ott a nap minden órájában, a hét minden napján és az év 365 napjában neki azért kell dolgoznia, hogy valóban megtestesítse a nemzet egységét, hogy kiálljon az elesettekért, főleg értük álljon ki, és hogyha szükséges, és úgy hozza az élet, a politikai konstelláció, akkor akár erkölcsi, ne csak jogi iránymutatásokat adjon a magyar embereknek és a végrehajtó hatalom tagjainak. Nem arról kell szólni a köztársasági elnöknek, szerintem funkciónak, hogy tart, vagy nem tart, mert néha nem is tart, egy unalmas újévi beszédet. Vagy hogy mint egy ingatlan ügynök bemutatja a Sándor-palotát, emlékezhetünk Schmidt-Pálra, aki az államelnök szót egy jellel írta, tehát a saját munkakörét nem tudta leírni. Szerintem nem erről kell szólnia egy köztársasági elnöki hivatalnak. Ennél ez egy sokkal magasztosabb hivatal. Nem véletlen volt az, hogy Göncz Árpád alatt, de még Mádl Ferenc alatt is, és Solyom László alatt is a köztársasági elnök, a mindenkori köztársasági elnök, teljesen mindegy, hogy melyik oldalnak volt a jelöltje, a legnépszerűbb magyar politikus volt. A hírtévések nem emlékezhetnek rá, de akkoriban Göncz Árpádnak a népszerűsége 80% volt. De még Mádl Ferencnek és Solyom Lászlónak is volt idő, amikor majdnem 70%. Ehhez képest Súlyog Tamás népszerűsége valahol 15 és 17% között van, Lázár János és nem tudom ki között. Ez szégyen. És abban igaza van a köztársasági elnöknek, a leköszönés előtt állott köztársasági elnöknek, hogy nem az kell meghatározza az ő működését, hogy éppen milyen az ő népszerűségi indexe. De hát azért nem véletlenül alakul ez ki. Nem azért fizetnek a magyar emberek több milliárd forintot évente erre a gyönyörű épületre, arra legalább 100 főt foglalkoztató hivatalra, az olimpiai útjára, amit utána le is mondanak, és üresen hagyják a luxusszobákat, hogy ez legyen a hivatal. Ennél ez sokkal többet érdemel. És ha lesz lehetőségünk, már pedig lesz, akkor mi igyekszünk egy ilyen jelöltet ajánlani. Egy olyan embert, akire akár jó szívvel minden parlamenti párt tud szavazni. És hogyha majd lesz esetleg közvetlen elnökválasztás, akkor jó szívvel tudnak minden párt szavazói szavazni. Mert tényleg az lenne a fontos, hogy a köztársasági elnök az a mindenkori politikai pártok fölött álljon, akkor is, és erre van lehetőség, Göncz Árpád volt egy példa, arra vitatott persze, Solyom László, Mádl Ferenc, hogyha egy adott oldalnak voltak a jelöltjei. Erre vannak nemzetközi példák is. Ez olyan pozíció, és így befejezem, mert nem akarom őket untatni, ami annyit ér, amennyivel megtöltik. És most ebben nagyon csehül állunk, és akkor ezt nagyon finom és úri voltam. Köszönöm szépen. Kicsit adjuk vissza erre az oldalra, Partizán. Köszönöm szépen, jó napot, Sarkadó Zsolt vagyok a Partizántól. Miniszterelnök úr azt mondta, hogy nem tervezi kifizetni Havasi Bertalan végkielégítését, vagy hát illetményét, azt hiszem így fogalmaz a törvény. Ez az összes helyettes államtitkárra vonatkozik, és az összes közigazgatási szakmai felsővezetői jogviszonyban álló munkavállalóra? Nem. Tehát először szeretném azt mondani, hogy a több mint 100 helyettes államtitkára volt az Orbán kormánynak, és ugye nem tudok önnek pontos számot mondani, de biztos, hogy lesznek olyanok, akik pozícióban maradnak. Mert alapvetően a helyettes államtitkári poszt hosszú ideig, ez nem egy politikai pozíció volt, hanem mondhatnánk azt, hogy a közigazgatási államtitkár, de azért ott sokszor politikai kinevezett volt, de a helyettes államtitkár volt az, ami a legfelsőbb szakmai vezetés volt a kormányzatban. És bármilyen meglepő, maradtak szerintem még az Orbán kormány alatt is ilyen emberek. Egyrészt tehát lesznek, akik pozícióban maradnak, és biztos, hogy voltak olyanok, akik ugyan politikai kinevezettek voltak,
de nem ennek a rendszernek voltak a szekértolói, és nem vettek részt a hazájuk kifosztásában. Tehát ezt így nem tudom önnek mondani, és nem is szeretném, hogy senki nem fogja megkapni. Kérni kérhetjük. Én azt hiszem, hogy ha valakiben van egy kis jó érzés, és felsővezető volt, legyen politikai vagy közigazgatási, és ott volt éveken keresztül, és közben nem volt gazdasági növekedés, közben a 3-szorosára nőtt az államadósság, közben Európa legmagasabb inflációja volt, közben 1 millió nyugdíjas él a létminimum alatt, 400 000 magyar gyermek mély szegénységben, akkor szerintem azért, hogyha valaki tükörben néz, akkor nem jó szívvel veszi föl egy ilyen állapotban átadott országban ezt a juttatást, de nyilván én nem vagyok egy erkölcsi orákulum, úgyhogy nem szeretnék és nem is fogok másokért dönteni. És ugye 2010-ben a Fidesz próbálkozott hasonlóval, akkor ugye még különadót is bevezettek az általuk pofátlannak nevezett végkielégítésekre. Igen, akkor még más. Ugye az álláspontját sokszor az üléspontja fogalma határozza meg a fideszeseknek. Igen. Viszont ugye ez a kezdeményezés ez akkor elbukott. Ugye az érintettek azok 2013 környéken, mert sorozatban nyerték Strasbourgban a pereket. Mi változhat most, hogyha tényleg egy helyettes államtitkár, ha konkrétan Havasi Bertalan nagyon ragaszkodik a saját végkielégítéséhez, akkor tulajdonképpen milyen lehetősége van az új kormánynak abban, hogy ezt megakadályozza, hogy megkapja? Hát azt tudom mondani, hogy ennek például a különadóval kapcsolatban, hogy nyilván ott egy 98%-os adó volt, ami elbukott, mert az egy túlzott adó volt, arra minden bíróság azt mondta, hogy ez egy büntető adó, de lehet az éppen 89%-os is, vagy 66%-os, hogy a régi lottósorsát idézem, a 6-os helyett 9-est. De azt tudom önnek viccen kívül mondani, hogy ugyan volt ilyen pereskedés akkoriban, de relatíve kevés embernek volt ahhoz azért, hogy is mondjam, nem bátorsága, mert az lehet, hogy lett volna, azt még ők is kellemetlennek érezték, hogy a magyar államot, az egykori munkáltatójukat bepereljék, és pár ilyen ügy volt. Én azt gondolom, hogy ha például most lenne egy ilyen szabály, nem biztos, hogy lesz, akkor talán azért megfontolnák kétszer az urak, hogy miután tönkretették ezt az országot, asszisztáltak ehhez, utána elmenjenek odáig, hogy az általuk szidott Strasbourgba pereskednek. De ha igen, akkor megnézzük. Ezt tudom mondani. De azt meg tudja erősíteni, hogy Havasi Bertalannak nem fognak utalni? Hát remélem, hogy nem utalt át senki, ha rajtam múlik, biztos, hogy nem. Értem. Még a második téma. De megmondom őszintén, én nem szeretnék róla beszélni, mert szerintem látták, hogy milyen állapotban van, és elég méltatlan szerintem az egész helyzet, és én sajnálom is egy kicsit, megmondom őszintén. De tényleg idáig süllyednek. Tehát, hogy ők ezt kijelentik, hogy neki ez jár, bagózva a teraszon, a 70 milliárdos épület teraszán. Szerintem ez még a fideszeseknek is kellemetlen volt. Szerintem ez nem egy jó út. Az helyesebb út, amit a miniszterek választottak, vagy egyes államtitkárok. Szerintem. És szerintem a fideszes potentátok többsége így fog eljárni, és nem Havasi Bertalanról fog példát venni. Az átadás átvételről megjelent az ön oldalán is egy videó, utána pedig a fideszes politikusok Facebook oldalán kezdett terjedni egy másik vágat ugyanarról az eseményről. Ott több dologról is egymásnak részben ellentmondó dolgok derültek ki, például arról, hogy ön azt mondta Hankó Balázsnak, hogy az Ópusztaszeri Nemzeti Történelmi Emlékhely többször kért 120 millió forintot a tűzivíztározójuknak a feltöltésére, de ezt nem kapták meg, viszont a fideszes vágatban pedig erre Hankó Balázs azt mondta, hogy 90 milliót kértek, és kaptak is. Melyik az igazság, mi történt pontosan ezzel a tóval? Hadd mondjam el, ugye igen, a fideszesek fiúk érdekes módon vágták meg ezt a videót. Ugye megegyeztünk az elején, hogy ott a kormány készít felvételt, levágták a végéről, ugye én azt mondtam, hogy nem lesz visszaélésszerű, de bizonyos tájékoztatást fogunk erről adni. Tehát én elmondtam, nem árultam zsákba macskát, hogy mi felvételt készítünk, és nem az egészet fogjuk leadni, azt az 1-1,5 órás. Azért politikai célú vágat volt az önöké is. Az érdekesebb részeket vágtuk ki, ne haragudjon, ha megnézi a fideszesek által föltett vágatot, abban semmi nem történt. Ott mosolyogtak egymásra az emberek, aztán aláírták. Valóban volt ilyen rész is, de politikai szempontból ez olyan dolog, hogyha valaki egy munkahelyen fölmond, akkor átadja az aktát. Ennek semmi jelentősége is politikai szempontból. A Hankó-féle dologra azt tudom mondani, hogy én ott válaszoltam, csak azt már ugye kivágták. Hogy ugye én beszéltem valóban az Ópusztaszeri emlékpark igazgatójával, és ő részletesen elmondta ezt a dolgot, és egy fillért nem kaptak. És az volt a válaszom arra, amit Hankó Balázs ott jelzett, hogy lehet, hogy akkor ön adott, csak erről nem tud az emlékpark. Tehát ő ezt így bemondta, beblöffölte. De ugye arról a Hankó Balázsról beszélünk, akiről most éppen kiderült,
most már expressis verbis, feketén-fehéren, hogy Mága Zoltánt például azért támogatták meg legalább $500 millió forinttal, hogy a fideszes kampány tolja. Le van írva. Úgyhogy beszélhetünk az Opusztosztani emlékparkról is, meg a Vágatról is, de szerintem ez még talán a Hír TV nézőit is jobban érdekli, hogy arra használtak föl közpénzt Hankóék, sok-sok milliárd forintot, hogy Fási Zsülike, vagy éppen Mága Zoltán utána a fideszes rendezvényeken adjon elő az, hogy milyen minőségben, az nem az én tisztem ezt megítélni. Nem felháborító? Ez nem érdekli a Hír TV nézőit? Hogy az ő pénzüket nem csak propagandagyártásra használták föl, hanem ilyen produkciókra. Amikor összekeveredett valahogy a pártfinanszírozás és a kulturális támogatások. Mint ahogy itt a pincében, itt Lázár János egykori minisztériumában a kormányzati tájékoztatás és a pártfinanszírozás. Ezek bűncselekmények, ezekért börtön jár. Szerintem ez fontosabb Hankó Balázs szempontjából is, és majd erről is fog beszélni, lehet, hogy DVD-n fogja leadni a vallomását is, vagy éppen VHS-en, vagy Korvinákon. Úgyhogy azt tudom mondani, hogy mi úgy vágtuk meg, én is részt vettem, itt ültünk éjjel 11:30, hogy az érdemi részek legyenek benne. És szerintem ez sikerült. Emlékeim szerint a sorrenden nem is változtattunk. Azt, amikor ott mosolyognak a dossziékról, azt kivágtuk, mert nem tartottam érdemi dolognak. Ezt tudom elmondani. Nem volt benne semmilyen hamisítás. Utána próbálkoztak, de hát az enyémet 10 millióan nézték meg, az övőkét meg 200 000-en. Szegény ember vízzel főz. Köszönöm szépen. Csak egy technikai információt hadd osszak meg a jelenlévőkkel, hogy még egy 30 percünk maradt nagyságban. Ó, hát az még sok. Eredetileg tervezett 2 órás időkeretünkből. Lassan telik az idő, ha nem a műhúsról van szó. Köszönöm. Galica Dorina, HVG. A múlt heti első kormányhatározatban írtak arról is, hogy a 2010 és 26 közötti kormányülések feljegyzéseit nyilvánosságra hoznák. Egyrészt kiderült-e már erről bármi, másrészt pedig a Tisza kormányüléseiről készül-e valamilyen feljegyzés, és ezeket tervezik-e bármilyen formában publikálni? Köszönöm. Az első kérdés, azt tudom mondani, hogy még én nem láttam ezeket. Kis türelmet szeretnék kérni. Annyi mindent kiadtunk az első ülésen is, meg a másodikon is. Határidők is benne vannak, szerintem az a határidő még nem telt el. Ugye jelenleg még, köszönöm, hogy ezt megerősíti, jelenleg még a minisztériumban való beköltözés zajlik. Van olyan miniszter, aki ma tud először bemenni a minisztériumába, és ott felvenni, ugye most megjelent már a közigazgatási államtitkár kinevezése, mert ma lekerülnek kinevezésre, tehát lassan mennek a dolgok, de igyekezni fogunk, és a határidőben ezek nyilvánosan lesznek hozva. A Tisza kormány üléseiről hangfelvétel készül, és szintén emlékeztető, és meg fogjuk őket őrizni. És nyilvánosságra hozzák bármilyen formában? Hát amennyiben kérdés felül fel, vagy valami kétség afelől, hogy hát azt hiszem, hogy ennél részletesebb még a jegyzőkönyv sincs, mint ahogy beszámolok róla, de hogyha ilyen igény felmerül, hogy az emlékeztetőt nyilvánosságra hozzuk, akkor nyilvánosságra is hozhatjuk, mert semmi olyan nem hangzik el. Nyilván a hangfelvétel azért tartalmaz olyan dolgokat, amik akár nemzetbiztonsági szempontból, vagy más szempontból nem hozhatóak nyilvánosságra, de mi az utókornak ezeket szeretnénk megőrizni. Mikor várhatók az első törvényjavaslatok, mikor ül össze legközelebb az országgyűlés, mik lesznek ezek a törvényjavaslatok, és hogy alakul a parlament nyári ülésrendje? Köszönöm szépen. Én úgy tudom, de ezt nem tőlem kéne kérdezni, hogy talán jövő héten ugye pünkösdő a hétfőn, és kedden várhatóan lesz országgyűlési ülésszak, vagy ülés. Nap, hogy 2 napos lesz, azt nem tudom, ezt majd az országgyűlés elnöke, meg a házbizottság eldönti. Nekünk lesznek jogszabályjavaslataink, ebbe lesznek technikai jellegűek, olyanok, amik ugye folyamatban voltak, és szükséges, hogy meghozzuk őket, vagy nemzetközi szerződéssel kapcsolatosak. Módosítanunk kell az országgyűlési képviselők jogállásáról szóló törvényt, hiszen volt egy olyan vállalásunk, ezt többször is elmondtam, hogy a felére szeretnénk csökkenteni körülbelül a kiadásokat, ezt meg is fogjuk tenni, de ha megengedik, akkor ezt még nem ismertetném a javaslatunkat, mert még a frakciónk sem ismeri a részleteket. Meg kell határoznunk ugye a miniszterek fizetését, jóval alacsonyabb lesz meg az államtitkárokét, mint mondjuk az előző kormány idején, és lesznek alaptörvénymódosítások is, már ismertettük ezt korábban, például a miniszterelnöki ciklusra vonatkozó, lesznek érdemi javaslatok, tehát azt tudom mondani, hogy talán holnapi nap délutánig kell benyújtani azokat a jogszabályjavaslatokat, törvényjavaslatokat, amik még szerepelhetnek a rákövetkező hét kedjén az országgyűlés napirendjén. Köszönöm szépen. Portfólió.
Jó napot kívánok, Csiki Gergely Portfóliótól. Jól értem, a SZÉF hitelkeret kapcsán, hogy a tartalma, szakmai programja változhat a felülvizsgálat során. Ez befolyásolja az idei lehívásnak az összegét, ugyanis az Államadósságkezelő Központ tudomásom szerint 2 milliárd eurót betervezett az idei évben, mint finanszírozási összeg a 16 milliárd euróból. Ez befolyásolja akár idei finanszírozási terveket. A másik kérdésem pedig, hogy a témám, hogy megvan-e már a vagyon visszaszerzési hivatalnak a vezetője, illetve annak a személye, és hogy a kormány számol-e költségvetési bevétellel a hatóság munkájából kifolyólag, akár már az idei évben, akár ilyen hasonló Balási Gyula-féle felajánlásokból fakadóan, ami ugye magántőke alapokat és vagyont is érinthet, akár költségvetési bevétel formájában. Köszönöm. Köszönöm, igyekszem rá válaszolni. Alapvetően nem kell, hogy befolyásolja feltétlenül az idei 2 milliárdos tervet, mert ugye 16 milliárdról beszélünk, és azért azt nem zárnám ki, hogy lesz a tervezett beruházásokból olyan, amire ténylegesen szükség van, és még akár le is tudjuk hívni. Ugye azt még látni kell ott, hogy ott is volt egy nagyon szigorú határidő, az a május vége, amikor egy ország maga írhatott ki beszerzéseket, aznak a lejártát követően már csak több ország közösen pályáztathat. Tehát ez egy alapvetően felülírja a dolgokat. Ebből is, mint mindenben kicsúszott az előző kormány a határidőből. Nagyot akart meríteni, csak aztán a szarkának nem bírta a farka, és igazából ott maradt, hogy most ez is a mi kormányunkra marad, és más feltételekkel tudjuk majd, nem feltétlenül olyan jó feltételek, amíg egy ország maga határozhat meg bizonyos lehívásokat, de a cél továbbra is az, hogy amennyi szükséges, felhasználjuk ebből a pénzből, csak nem beleöntjük az oligarcháknak az ölébe, hanem valódi beruházásokra fogjuk fordítani. Úgyhogy ezt nem tudnám és nem is akarom kijelenteni, hogy ez változtatja az AKK-nak a terveit. Ha lesz ilyen, akkor arról nyilván majd lesz tájékoztatás. A másik kérdés, mi volt? Bocsánat. A vagyonvisszaszerzési hivatal. Ugye azt az országgyűlés fogja létrehozni, azt a szervet, ezt a hivatalt. Emlékeim szerint ugye arra viszont van egy konkrét határidő a múltkori kormányülésben, talán június 1-ig kell a jogszabályjavaslatot előterjeszteni, utána azt el kell fogadni az országgyűlésnek. Azért szeretném mindenkinek felhívni a figyelmét, hogy már nincs rendeleti kormányzás, tehát egy pár év után ez eltűnt, és hogy rendes jogalkotáshoz térünk vissza, aminek viszont ugye hosszabb az átfutási ideje, ami nem baj és nem véletlen, hiszen ez a normál ügymenet, hogy van társadalmi egyeztetés, szakmai egyeztetés, attól függően, hogy a kormány tesz-e törvényjavaslatot, vagy egyéni képviselői indítványt tesznek, vagy egy bizottság, egy országgyűlési bizottság kezdeményez, más határidők vonatkoznak a jogalkotásra, de alapvetően hosszabb, mint egy éjszaka meghozni a Karmelita palotában, vagy éppen nem tudom, a Rogán minisztériumban 2 szivar között. Egyébként 2 szivarszóba van, azt tudja a Hír TV, hogy van egy másik szivarszoba is, most találták a kollégák, kicsit másképp néz ki, biztos, hogy sem járt Rogán Antal soha, de majd annak a képe is kijön. Szóval alapvetően ez az országgyűlés hatásköre, nincs még elnöke, hiszen először hozzuk létre, legyen törvényjavaslat, hallgassuk meg az ellenzéki javaslatokat, de hát Gulyás Gergely nagyon bólogatott a beiktatási beszédemkor, amikor erről beszéltem, ott szóltam is neki, hogy ez remélem azt jelenti, hogy ők is támogatni fogják a szavazataikkal, vagy jobbá akarják tenni majd a hivatal működését, jogállamilag még megalapozottabb legyen, és akkor feláll. Azt, hogy tervez-e a módosított költségvetés, a 26-os költségvetés innen bevétele lesz, majd Kálmán András elmondja, egyrészt megnézi először a 26-os költségvetés állapotát, és meglátjuk, hogy ugye körülbelül valahogy így augusztus végére kell elkészüljön azzal Kálmán András, hogy a parlament elé tudjuk vinni a 26-os módosított költségvetést, és egyébként a 27-es év költségvetése, annak a tárgyalása, előterjesztése valamikor októberben fog történni. Visszatérünk a rendes ügymenethez, mint egy normálisan működő jogállamban. Nem júniusban, meg áprilisban terjesztünk elő költségvetést a következő évre, amiről még semmit nem tudunk, hanem valamikor október környékén. Úgyhogy szerintem ott augusztusban már bőven fogja látni, amikor véglegesedik a 26-os módosított költségvetés, hogy hogyan állt fel a hivatal, elkezdette már működni, milyen ügyek vannak. Ahogy ön is említette, addig még történhetnek ilyen csodás vagyonfelajánlások, akár a Hír TV részvényeit is bedobhatja valamelyik oligarcha, ki tudja, hogy mi fog még történni. Köszönöm szépen. Gulyás Média. Mindig meglepődöm, amikor Gulyás Balázs látom a kormányinfo, remélem a Hír TV is. Még én is, miniszterelnök. Na, azért szokni kell. De köszönöm szépen minden esetre. Gulyás Balázs vagyok a Gulyás Ágyú Médiától.
És valamelyik tájékoztató mondta miniszterelnök úr, hogy nézi a videóinkat, ennek én akkor nagyon örültem. Én is nézem miniszterelnök úr videóit. Igen, én is úgy értékelem. Láttam, amikor ennek az épületnek az alagsorában vagy pincéjében. Igen, itt kell lemenni ott az üvegajtóban. Köszönöm. Megtalálta ezeket a fideszes szórólapokat, meg különböző propagandakiadványokat. Mit lehet ebből, mit szűrtek le ebből, mert ott a videóban csak egy ilyen sejtetésszerű mondat volt, legalábbis nekem azt tűnt. Mit lehet ebből leszűrni, különösen úgy, hogy nekünk van felvételünk a kampányból arról, hogy például Lázár Jánosnak a személyi titkára ezekkel a fekete ruhásokkal együtt skandál. Igen, az úriember itt volt még azon a napon, amikor már megszűnt egyébként a megbízatása, ő még itt bent tartózkodott, hogy Vitézi miniszter úr jött be, nem emlékszem a nevére az illetőnek, most de önnek eszébe jut szóljon, ott onnan nézelődött, igen, tehát az ember. Szóval meg, hogy a DPK gyűléseken a miniszterelnöki kabinetiroda, meg a Lázár-féle minisztériumnak a sajtósai intézték a sajtóügyeket. Mi akkor rá is kérdeztünk Lázár Jánosnál, azt mondták, hogy ők a szabad idejükben lelkesedésből csinálják ezt. Szóval mit ebből az összképből, amit miniszterelnök úr videóján is láttunk, meg a mi felvételeinkből, milyen következtetésre jutottak, vagy jutottak-e már következtetésre? Mondjam most a második kérdést. Ezt megválaszolom, inkább elfelejtem, elnézést kérek. Hát ez egy bűncselekmény. Méghozzá súlyos bűncselekmény, de én nem akarom megelőlegezni a rendőrség vagy az ügyészség munkáját. Abba segítek, hogy szervezetten követték el. Ez egy szervezett bűnözői csoport. Az, hogy ott lent vannak a DPK-nak, meg a Fidesznek a különböző kampány kellékei nem kis mennyiségben, meg ezek az információk, meg még sok más információ azt jelenti, hogy az urak összekeverték a pártfinanszírozást a közfinanszírozással. És ez egy bűncselekmény. Lehet, hogy az állami számbevőszéknek nem tűnt föl, vagy nem szóltak, neki nem néznek Gulyás Rádió médiát, csak Hír TV-t, de ezek súlyos bűncselekmények. És én nagyon remélem, mi most nem tudom, megtettük-e, már én kértem az ügyvédeket, hogy készítsék el a feljelentést fogunk tenni, de hát szerintem hivatalból is el kell járni. Remélem, hogy a nyomozóhatóságok, legyen az ügyészség, rendőrség visszaszoknak arra a normál útra, hogyha lejön valami, akkor ugyan nyilván kritikával fogadják, de ha úgy látják, hogy valahol bűncselekmény történt, akkor hivatalból is meg tudják indítani ezeket az eljárásokat. Nagyon szívesen leviszek egyébként mindenkit oda, kicsit be van ázva oda a pincében. Ott vannak még a bűnjelek? Ott vannak a bűnjelek, igyekeztem csak a limitáltan hozzájuk nyúlni, vannak zászlók, vannak különböző táblák, szórólapok nagy mennyiségben, igen. A porcelán az hiányzott, ahogy mondtam, ott a szekrényben, igen. A másik kérdésem a kegyelmi ügy kapcsán volna. Itt elhangzott, hogy körülbelül 40 személy kapcsán született akkor döntés. Az összes aktát nyilvánosságra hozzák holnap, vagy csak a Kónya Endre féle aktát? Csak most az aktát, ami érintett, a többi az nem tart közérdeklődésre számot. Ehhez szükségeltetette bármilyen jogszabálymódosítás. Ugye a Fidesz annak idején arra hivatkozott, hogy hát ez jogszabálymódosítás kellett volna. Semmilyen titkosítás nincs, ezzel kezdte a beszámolóját az igazságügyi miniszter asszony, semmilyen titkosítás nincs ezeken a dokumentumokon. Semmilyen. Köszönöm szépen. 10 percünk van még, Inforádió. Köszönöm. Domanics András, Inforádió. Említette miniszterelnök úr, hogy a Paks 2-t felülvizsgálják. Mi a terv? Hát alapvetően szerintem ez a terv. Tehát, amit mondtunk is korábban a választási kampányban is, és most is, hogy ez egy óriási beruházás, azt látjuk, hogy nagyon nagy csúszásban van, több mint 1000 milliárd forintot már elköltöttek, van egy gödör, amiben van egy kis beton, sokan meggazdagodtak belőle, magyarok is, mások is, de alapvetően még nem folyik az építkezés, és hát ugye közben egy újabb eljárás van, egy állami támogatási eljárás Brüsszelben, hiszen nem sikerült jól megfogalmazni az előzőt, és az Európai Bíróság megsemmisítette az előző határozatot, úgyhogy nekünk van feladatunk a finanszírozás tekintetében, a kivitelezés tekintetében, és sok minden tekintetben felül kell vizsgálnunk, ha lehetséges akkor, és ahogy sejtjük, nagyon magas áron van ez finanszírozva, már sok idő eltelt, akkor refinanszírozni kell, olcsóbbá kell tenni ezt a dolgot, meg kell nézni az egész nemzetközi szerződést, hogy mit kell rajta módosítani. Nagyon sok feladatunk lesz ebben, ahogy a Paks egy üzemidő bővítés, a meghosszabbítással is, hiszen az nagyon nagy lemaradásban van szintén. Legalább 1000 olyan pont van, amin már túl kéne lenni ahhoz, hogy határidőben sikerüljön meghosszabbítani. Ott is duma volt, de a munka nem nagyon, úgyhogy ez is ránk marad, és igyekszünk megfelelni ennek.
Másik kérdés pedig az épületek, ugye a miniszterelnökség is ide költözött, mi lesz a Karmelitával, mi lesz a várban lévő pénzügyminiszter épülettel és olyanokkal, amiket felépítettek, aztán nem költözik be a pénzügyminisztérium, ugye a pénzügyminisztérium a régi helyére költözik vissza. Én azt hiszem, hogy erről részletesen beszéltem, megismétlem gyorsan, a pénzügyminisztérium ugye már belügyminisztérium lett, tehát ez korábban volt pénzügyminisztériumnak tervezve, meg a osztrák-magyar monarchia idejében is pénzügyminisztérium, királyi pénzügyminisztérium volt, de ott egy ilyen barbatrükkel a végén úgy döntött az Orbán kormány, hogy a belügyminisztérium költözik be, mert eladták, elkótyavetélték azt a hatalmas épületet arab befektetőnknek 50 milliárd forintért ott a Gresham mellett. Tehát a belügyminisztériumnak most nincs épülete, és ott több mint 600-an dolgoznak abban az épületben, úgyhogy ők maradnak ott egyelőre. Annyi különbséggel, hogy Pósvai Gábor belügyminiszter úr nem költözik be abba a, nem tudom, 300 négyzetméteres haciendába, ahol Pintér Sándor a lábmasszázsgéppel tárgyalt ukrán és magyar zászló szívek mellett, hanem egy szerényebb hajlékot keres. És van egy másik épület, ugye, ami régen a Vöröskereszt épülete volt, utána a semmiből, mert ugye azt megsemmisült teljesen, az Orbán kormány felhúzta talán 40 vagy 70 milliárdért a szivarszobákkal, meg a kilátóval, meg Havasi Bertalanastól, az pedig most a Szociális és Családügyi Minisztérium lesz, ők fognak ott dolgozni, de vannak olyan, hogy a Karmelitára kérdezett rá, meg ott van több épület, a Főhercegi Palota, meg több épület, ami most épül, a Honvéd főparancsnokság még félig vannak csak készen, vagy majdnem készen vannak. Ezeknek a funkciójáról egy társadalmi szakmai egyeztetés fog kezdődni, a Karmelitát is beleértve. Hogy ez éppen egy kulturális cél lesz, vagy más, ezt eldöntjük majd közösen a magyar emberekkel és a szakemberekkel. Ez egy óriási épület, együttes, rengeteg közpénz ment el rá, tehát nyilván a lehető legjobb funkciót kell megtalálni, nem állhatnak ott üresen, és vigyázni kell rájuk, még akkor is, hogyha ilyen álműemlékek, és nagyon sokba kerültek. Ezt tudom elmondani, ez nem egy rövid folyamat lesz, egészen addig, amíg ez nem történik meg, addig a Karmelitában lehet majd hétvégente, vagy akár hétköznap is, ha végre meg tudok alkudni a kollégáimmal, hogy kicsit bővítsük az időpontokat, hiszen óriási az igény, addig fogják tudni nézni az emberek, sőt, még küzdök azért, hogy a Rogán minisztériumnak az első és a második szivarszobáját is meg tudja tekinteni minden magyar ember, meg a Hír TV és hátra meg akarja mutatni a nézőinek, hogy lássanak csodát. Parancsolj. Ez is élő. Hát régre eljutottunk idáig is. Már a köztévé is néha szokta élőben közvetíteni a sajtótájékoztatónkat. Köszönöm szépen, Klubrádió, Sámesz János. Fölteszem egybe szerintem, hogy mindenkire sor kerüljön. A uniós források kapcsán miniszterelnök úr említette, hogy vannak vitás kérdések. Itt kérdés, hogy ezek mik, megoldhatók-e, vagy van olyasmi, amit a bizottság szeretne, és a kormány nem enged. Van-e már arról elképzelésük, hogy hogyan fogja a kormány végrehajtani az Unió bíróságának az ítéletét, hogy ezt a napi bírságot ne kelljen fizetni, illetve hogyha a végén lesz majd egy szám arról, hogy összesen mennyi forrástól esett el Magyarország a korábbi kormány döntései miatt, akkor önök szerint valakinek lesz emiatt jogi felelőssége, tehát akár indulhatnak eljárások azért, mert ezeket a döntéseket hozták, és ez a pénz elveszett. A másik kérdésem pedig... Ez már 3 kérdés volt. Ez egy téma. A másodikat felteltem? Köszönöm szépen. Ön beszélt a kollégákról, nem én? Igen. A kormányzó azt említette, hogy lesz majd az önkormányzatok pénzügyi helyzetéről egyeztetés, de addig elvárják tőlük, hogy betartsák a törvényeket. Ez jól értjük, hogy ez azt jelenti, hogy be kell fizetni a szolidaritási adót. Vannak önkormányzatok, akik júniusig kaptak határidőt az államkincstártól, hogy tőlük ezt akkor le fogják-e vonni júniusban, vagy lesz-e addig valamilyen egyeztetés? Például a főpolgármester azt mondta, hogy Budapest nem tud ilyen adót fizetni már. Ennyi, köszönöm szépen. Sok kérdés, köszönöm szépen, igyekszem, akkor a hátulról menjünk. Igen, ez azt jelenti. Tehát ez lesz egy széleskörű egyeztetés önkormányzatokkal is, önkormányzati szövetségekkel is, rengeteg javaslatot kaptunk. Ezek hol széttartóak, hol ugyanazt mondják, akár a szolidaritási adó kapcsán, akár más adófajták kapcsán. Ugye nekünk is voltak vállalásaink az önkormányzatok hatáskörét illetően, a Szent István tervben, akár forrásokat illetően. Ezeket össze kell hangolni, és meg kell találni a megoldást. Nem lehet egységes megoldást találni, hiszen maga a szolidaritási adó és többfajta adó, az elvonások is különböző mértékben érintették az önkormányzatokat. Különböző mértékben tették lehetetlenné a törvényes feladataik, törvényi kötelezettségeik ellátását. Én azt tudom mondani, hogy mindenkivel lesz egyeztetés,
Hogy ez miniszteri szintű lesz, vagy éppen államtitkári szintű, vagy egy magasabb szintű, azt majd eldöntjük, de először fel kell vennünk a kapcsolatot, fel kell dolgozni az illetékes minisztériumnak ezeket a javaslatokat, és utána a költségvetés fényében, a 26-os és a 27-es költségvetési tervek fényében kell meghozni a változtatási javaslatokat. De addig szerintem ez egy jogos elvárása a kormánynak, meg az országnak, hogy mindenki teljesítse a törvényes kötelezettségét. Nem célunk, és ezt szeretném hangsúlyozni, és nem is várjuk, hogy bedöntsenek ezért önkormányzatokat. Eddig is meg lehetett ezt oldani, azért a fővárosnak a működését én elég közelről követtem, néha már úgy tűnt, hogy túl közelről. Eddig is meg tudta oldani a főváros ezeket a dolgokat. Vannak azért ott még lehetőségek, esetleg a költségek visszafogására, hogyha ebben tudok segíteni a főpolgármester úrnak, akkor állok rendelkezésére, de szerintem ezzel nem vagyok egyedül, mert a mi képviselőink is, más frakciók képviselői is tettek erre javaslatokat. Ehhez nem óriási megszorításokra van szükség, és ezt abszolút aláírom, és én pontosan tudom, hogy hosszú távon ez a rendszer így nem fenntartható, mert kivéreztették a fővárost, megyei jogú városokat is, és nagyobb városokat is politikai furkósbotként üldöztek és tönkre akartak tenni, és ez a legtávolabb áll a Tisza kormánytól. Egy teljesen más partnerségre törekszünk az önkormányzatokkal, de idő kell. Én értem, hogy most nagyon sürgős lett, vagy még sürgősebb, mint eddig volt minden önkormányzatnak, és most már törvényeket is hoznak meg, egy hosszú kéréslistát, de egy kis türelmet szeretnék kérni. Éveken keresztül ez így működött. Most ahhoz, hogy egy jó rendszer működjön, költségvetésileg fenntartható rendszer működjön, ahhoz azért kell idő. Mi volt még? Uniós források, vitás kérdések, igen, köszönöm. Uniós bíróság is a felelősség. Igen, ide fölírtam, csak már túl kicsivel. Vitás kérdések mindig vannak. Tehát azért azt szeretném mondani, hogy itt vannak a szupermérföldkövek, 27 darab szupermérföldkő, több száz kicsi mérföldkő, reformprogramok, és mellette van a projektlista, ami a legnehezebb. Azokat a projekteket beazonosítani, legyenek közlekedési projektek, egészségügyi projektek, energetikai fejlesztések, vagy éppen más típusú projektek, amiket még időben meg tudunk valósítani, vagy olyan finanszírozást tudunk találni, akár a Magyar Fejlesztési Bankon keresztül, vagy speciális társaságokon keresztül, ami még belefér a határidőbe. Mi nyilván azokat a projekteket szeretnénk, mint mondjuk HIF szerelvények, vasúti felújítás, energia, elektromos grid fejlesztés, és még mondhatnék egy csomót, amik valóban hasznosak a magyar társadalom és a magyar vállalatok számára. Meg kell találni azokat, amiket tényleg meg tudunk valósítani, pénzügyileg is és egyébként is kivitelezhetőek. És persze vannak olyan kérései a bizottságnak, akár a magyar költségvetés helyzetét illetően, amit nem fogunk teljesíteni. Néha egyébként ezek ellentmondóak is, tehát egyszer azt várják, hogy stabilizáljuk a költségvetést, aztán azt is mondják, hogy vezessünk bizonyos adókat. Ezeket igyekszünk türelmesen, kell többször elmagyarázni, hogy ezek széttartó vagy egymásnak ellentmondó javaslatok, és jelenleg nagyon nehéz helyzetben van a magyar költségvetés, úgyhogy ezeket ilyen módon biztos, hogy nem tudjuk és nem is akarjuk teljesíteni. Visszatérve az 1 millió forintos bírság, 1 millió eurós bírság, napi bírságra, ami egyébként korrelál a többivel és a másik kérdésére, hogy felmerülhet a bűncselekmény, szerintem igen. Szerintem igen. Nyilván a politikai felelősség az teljesen egyértelmű, hogy eladósítottak egy országot, nem hoztuk haza, de például ott a napi bírságnál szerintem fölmerül a büntetőjogi felelősség is, mert vannak országok, ahol érdekes módon sikerült ezt megoldani úgy, hogy nem jönnek be a migránsok, és nem is kell napi 1 millió eurót fizetni. Ilyen ország például Lengyelország. Úgyhogy most elmegyünk Lengyelországba, erről nem sokat nem kérdeztek, de jön velem talán 6 miniszter, nem tudom, ezt el lett mondva, hogy melyik miniszterek jönnek, igen, és egy nagyon részletes magas szintű tárgyalássorozaton veszünk részt, újjáépítjük azt a kapcsolatot, amit Orbán Viktorék sikeresen megpróbáltak, szerencsére azért teljesen nem sikerült tönkretenni, és ott is egyeztetni fogunk erről. De van más ország is, talán Finnország, ahol meg tudták ezt oldani, no migráns, viszont van pénz. Úgyhogy mi ezt fogjuk megtenni, még nem találtuk meg a csoda megoldást, de ez is egy elvárásunk és kérésünk is a bizottság felé, hogy ezt oldjuk meg. De meg kell, hogy védjem őket, ez most már nem az ő kezükben van, mert van egy európai bírósági ítélet, amit hiába is akarna most a bizottság megoldani, már nem tudja megoldani. Úgyhogy nekünk kell azt a megoldást megtalálni, jogi megoldást, hogy migránsok ne tudjanak, illegális migránsok bejönni az országba, viszont mentesüljünk az 1 millió eurós bírság fizetése alól. Ugye itt már majd 1 milliárd euró elment. Óriási pénzeket bukott Magyarország ezzel. Valahogy ez a propagandát meg a Fidesz nem érdekelte. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Kontroll. Jó napot kívánok, Unyegyinszki György, Kontroll.
Itt a múltra való elszámolással kapcsolatban szeretnék kérdezni, ugye azt már korábban bejelentették, hogy október 22-én majd a régi ügynökaktákat majd nyilvánosságra hozzák, azonban felmerül a kérdés 16 év kormányzás után, ahol Pegasus ügy is volt, megfigyelt politikusok, vállalkozók, és hát itt a teremben is van olyan újságíró, akit jó esélye megfigyeltek, csak gondolom elegáns, hogy nem ők kérdezik, hogy az ezzel kapcsolatos... gondol, remélem. Jó, okay. Tehát nem egészen. Okay. Szóval van-e esetleg ezzel kapcsolatban céldátum, hogy az ilyen jellegű aktanyilvánosság is lesz-e, az érintettek megismerhetik-e a róluk szóló jelentéseket, valamint az, hogy kiderülhet az, hogy kik voltak a megrendelői ezeknek a megfigyeléseknek, és kik hajtották ezt végre. Ez az első kérdésem. A második, ez pedig kicsit kapcsolódik ahhoz, amiről már a Gulyás Ágyú média kérdezett korábban, hogy ugye itt most az általános átvételnél felmerül például egy bűncselekménynek a lehetősége, de ön például a kampány során is arról beszélt, hogy rengeteg olyan jelzés volt már önök felé, a Tisza párt felé, hogy számos bűncselekmény történhetett. Ugye itt gyakorlatilag 2024 óta ezek gyűlhetnek. Tettek-e már valamiben feljelentést? Kérdezem ezt azért is, mert most, hogy már önök kormányon vannak, itt más súlya van a feljelentési kötelezettségüknek. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Az első kérdésre megmondom a választ, hogy ha csak a Pegazusra kérdezi, vagy hasonló dolgokra, erre nem tudok most önnek egy exakt dátumot mondani, ezt a kormány ezt még nem tárgyalta. De van egy általános elvárás minden minisztérium felé, hogy az összes esetleges bűncselekmény derítse fel. Erre azt hiszem a július közepe a határidő, ez ebbe is beleesik. Konkrétan erről az ügycsoportról így nem beszéltünk külön, és nem akarok úgy tenni, mintha tudnám, hogy itt mi a helyzet, de biztos, hogy elő fog kerülni az igazságügyi minisztériumnál, az átvilágításnál, vagy akár a Rogán-féle minisztériumnál, ami most már a miniszterelnökségbe olvad bele, még hogyha ez kicsit bonyolult is. Ugye Schiffer Andrásnak, Gulyás Gergelynek, Rétvári Bencének, Tuzson Bencének, Hont Andrásnak, ez az ilyen jogutódlásos dolog, de azért egy pár nap után szerintem ők is megértették, úgyhogy biztos, hogy fel fog merülni, és ha van konkrét dátum vagy információ, akkor vissza fogok önhez jönni, vagy a kontrollhoz. A másik kérdésére az a válaszom, ugye voltak, amiben tettünk már korábban feljelentést, de ezeket ugye relatíve gyorsan lesöpörte az előző kormány alatt a nyomozóhatóság. Újakat még azért nem tettünk, mert most kormányt alakítunk, és minden nap azon vagyunk, hogy a szükséges jogszabályjavaslatokat meghozzuk, döntéseket, de ez nem azt jelenti, hogy az ügyvédek, akik korábban megtették, ők ezeket nem fogják újra, vagy egyébként kibővítve, hát újra ugyanazt nem tudják benyújtani, hogyha elutasították, de kibővítve tenni. Ha arra céloz, hogy van jogszabályi kötelezettségünk, ismerjük és meg fogjuk tenni. Meg tudom önt is nyugtatni, és az érintetteket, akik a bűncselekményeket elkövették, hogy nem fogjuk elfelejteni ezeket az eljárásokat megindítani. Köszönöm, van-e még kérdés? Miniszterelnök úr, szeretnék megköszönni a válaszait, mert hogy elfogyott az eredetileg tervezett időkeret. De hát, ha most a ráadást kérnek, akkor még 3 embert azért szólítsunk már föl. Rendben, akkor ezt véletlenül se szeretném felülírni, akkor... Népszava. Népszava. Köszönöm szépen. Jaj, a népszava, azt kérdez, nem tudom, mondhatom-e, hogy a minisztériumban az átadás átvételnél 2 darab sajtóterméket találtunk ott, a Magyar Nemzetet és a Népszavát. Jelentsen ez bármit is, parancsoljon. Hát, remélem, hogy ez csak úgy, mint egy vicces véletlen megijesztem. Igen, 2 az lenne napja. a kérdésem, hogy a kekvák sorsáról tud-e mondani valamit a rövid és hosszabb távon, illetve, hogy mindig előjön mostanában az önkormányzati választás, előrehozott önkormányzati választás megtartásának a Hol jön elő, a Népszavában? Nem a Népszavában, de lehet róla olvasni, és a TASZ most kiadott erről egy állásfoglalást. Hogy na, és mit mondott a TASZ? Hogy nem lenne helyes, és hogy erről tud-e valamit mondani? Köszönöm szépen. Az első a kekvák. Szerintem beszéltünk róla, kiadtuk ezt is az előző kormányülésen, hogy vizsgálják felül az érintett miniszterek. Ugye egyrészt azért, mert az uniós pénzek kapcsán ugye itt vannak konkrét előírásai, elvárásai, jogos elvárásai az Európai Bizottságnak, a kuratóriumokat illetően, meg ugye a működési modellt illetően, de ez a társadalom elvárása is, és mi magunk is beszéltünk arról a választási kampányban is, benne van a programunkban is, a 240 oldalas programunkban, remélem, hogy már azóta mindenki olvasta, még hogyha addig azt is hazudták, hogy nekünk nincs programunk, hogy másfajta. Szóval felül fogjuk az egészet vizsgálni. Vannak arra utaló javaslatok, hogy úgy, ahogy van, teljesen szűnjön meg a KEKVA modell. Nyilván akkor is kell egy átmeneti helyzet, akár a felsőoktatási intézményeket illetően, de
más intézményeket is fenntartanak, ugye kekvák, de ez ma is már szóba került egy-kettő. És van olyan javaslat is jelenleg, hogy csak át kell őket alakítani, és a politikai befolyástól kell őket mentesíteni. És van olyan javaslat is, hogy bizonyos kekvákat teljesen meg kell szüntetni, másokat át kell alakítani, és ennek különböző halmazai. A kormány még nem döntött ebben, és nem szeretném megelőlegezni a döntését. Megvárjuk az illetékes minisztériumnak az előterjesztését, figyelemmel követjük az európai intézményekkel való tárgyalást is, és ennek fényében fogunk hozni egy döntést. A másik a önkormányzati választás. Én azt tudom mondani, hogy a kormány erről nem tárgyalt, úgyhogy erről most nem tudok itt önnek beszámolni, de örömmel hallottam a TASZ-nak a véleményét, biztos nagyon sok embernek van erről, meg szervezetnek erről véleménye. Köszönöm szépen. Köszönöm. MTI. Kövesd István, MT. Miniszterelnök úrnak volt egy érdekes félmondat a szombati... Csak egy. Igen. Igen. Ez a félmondat. Várbejárás kapcsán, amikor arról beszélt, hogy a Nemzeti Választási Iroda nem fog kiköltözni. De jó, hogy szólt nekem, mert reggel óta tartozom egy 5 perces megbeszéléssel a választási iroda vezetőjével, aki reggel hívott, hogy ezzel kapcsolatban szeretne tájékoztatni a jelenlegi állásról. Igen, parancsolj. Ennek a másik végre kérdeznék rá, hogy ugye 700 milliárdért vett az állam irodaházakat, hogy ez egyrészt lezárult-e már ez az adásvétel, vagy felülírható, vagy megállítható, és hogy a többi állami intézményre is vonatkozik-e majd ez a költözési stop, amelyik az új irodaházakba költözne? Ez egy kicsit bonyolult kérdés, amit mondott. Azt tudom mondani, hogy igen, ezt mondtam, és nem szeretnénk, ha kiköltözne a választási iroda, de ezt majd akkor itt elmondom az elnök úrnak is, hogyha van 5 perc, hogy beszéljünk. És az egészre szerintem volt erről kormánytájékoztatás is, hogy felülvizsgáljuk az egész minisztériumi irodarendszert, meg a minisztériumi helyeket, férőhelyeket, akár a minisztériumok kapcsán, akár az állami vállalatok kapcsán. Sok minden beruházás megvalósult, mondjuk itt egy fordított érdekes konstrukció volt, előbb került kifizetésre, mint hogy megvalósultak volna. Ez az összes Tiborcs-féle beruházást, és ez nem csak Tiborcs, hanem Bayer Construct és az összes ilyen oligarcha cég, ezeket az elejétől, az első betűtől az utolsóig felül fogjuk és felül kell vizsgálni, hiszen itt teljesen szabálytalan konstrukciók voltak. Tehát azért úgy kerültek el közbeszerzéseket, csak hogy előrevetítsem a dolgokat, hogy ilyen koncesziók voltak, de meg olyan ingatlanfejlesztés volt, hogy ők előre meghitelezték a dolgokat. Tehát itt úgy kerültek ki szabályokat, hogy nem az történt, mint ahogy kikerülték a szabályokat. Úgyhogy valószínűleg az egész ügylet egyébként semmi, csak úgy készítem Tiborcs Istvánt, hogy a bukszát lehet készíteni, és az is lehet, hogy az eredeti állapotot majd helyre kell állítani, és visszakapja az irodaépületeit, mi meg majd visszakérjük a pénzt, az a több 100 milliárd forintot. Alapvetően abban maradtunk így előzetesen, hogy miniszterek sem ilyen épületekben nem költöznek. Például, nem tudom, hogy feltűnt-e, lehet, hogy még ez nem nyilvános, de az agrárminiszter sem fog a Schmidt Mária féle BIF által, gondolom nem olcsón bérbeadott irodaépületbe költözni, ugyanakkor még az Agrárminisztérium a munkatársa egy ideig ott maradnak, egészen addig, amíg ez pár hét alatt el nem készül ez a jelentés a kormány részére, hogy hol tudjuk állami ingatlanokban elhelyezni a minisztériumi és az állami vállalatoknál dolgozó munkatársakat. Még a látszatát is szeretnénk annak elkerülni, hogy a Tisza kormány alatt bűncselekménnyel szerzett, épített épületekben dolgozzanak miniszterek vagy kormánytisztviselők. De ez kell egy kis idő, mert ugye jelentős részét az ingatlan portfóliónak elkótyavetjélték. Itt az Alkotmány utcában is adtak el állami ingatlanokat, de eladták az Arany János utcában volt feleségem egykori munkahelyét, az Európai Uniós Államtitkárságot, és számtalan épületet a belügyminisztériumot megpróbálták eladni, a József Nádor téren a gyönyörű pénzügyminisztériumot, és azt még utolsó pillanatban meg lehetett menteni, vissza is lehet bele költözni, lám alkalmas arra, hogy ott dolgozzanak emberek, az egyik legszebb épület Budapesten. Úgyhogy alapvetően vizsgáljuk felül az összes ilyen intézkedést, és igyekszünk költségtakarékosan megoldani állami intézményekben, de ha nem sikerül, akkor is NER-mentesen ezeket a dolgokat megoldani, és a korábbi ügyleteket pedig felülvizsgálni. Úgyhogy lehet, hogy Tiborcs István nem sokára kap irodaházakat, a magyar költségvetés meg több 100 milliárd forintot. Köszönöm szépen, és egy nagyon rövid kérdés még, hogy ha jól értem, akkor miután Sülyog Tamás megbizatása, lemondása vagy más módon véget ér, és a helyére lép egy új köztársasági elnök, akkor ő még ugyanazok között, az alkotmányos keretek között veszi át a köztársasági elnöki hivatal, tehát ott még nem rövid távon nem várható változás. Én úgy gondolom, hogy ez a logikus, igen.
Köszönöm szépen. Köszönöm. Euronews. Szép napot, Csiposai Zoltán, Euronews. Köszönjük a +3 lehetőséget. Szó volt arról, hogy ma reggel például Orbán a külügyminiszter asszony beszélt kollégájával kint Ukrajnában, és hogy lesz egy küldöttség, amely egyeztet a magyar kisebbségek jogairól. Viszont pénteken az Európa Tanács 36 tagállam elfogadta azt, hogy legyen egy különleges törvényszék kifejezetten Vladimir Putyin háborús bűneinek kivizsgálására. Nem gondolja azt a kormány, hogy nekünk is benne kéne ebben lenni, hiszen mi kimaradtunk Szlovákiával, meg Bulgáriával többek között, ahhoz, hogy ez a tárgyalás egy picit gyümölcsözőbb legyen, illetve nem tudom, hogy ebben a delegációban kik szerepelnek magyar oldalról. Köszönöm szépen. Én arról nem tudok, arról az Európa Tanácsi állásfoglalásról, vagy nem tudom, törvényszékről semmit, de majd utána nézek, amit ön mondott, de ez nem így működik, hogy nekünk valamit adni kéne. Tehát ahhoz, hogy a Kárpátalján, Ukrajnában élő magyar kisebbség jogait garantálja az ország, ahol élnek, ahhoz szerintem az nem kell semmit adni. Tehát ez az alap. Főleg, hogyha valaki be szeretne lépni az Európai Unióba, meg szeretné kezdeni a tárgyalásokat, akkor ezek alapvetések. Főleg, hogyha a demokráciáról és jogállamról szóló fejezetet szeretné megnyitni, hogy 10 év után visszaadja a saját állampolgárainak a legalapvetőbb emberi jogokat, nyelvhasználat, oktatás, kultúra, ezek alapvető jogok. Úgyhogy nem hiszem, hogy ehhez bármit is adni kéne, de meg fogjuk vizsgálni, nem tudok arról a másik ügyről. Mivel technikai egyeztetésről van szó, ezért szakértőknek a neveit nem fogom önnek elárulni. Annyit tudok mondani, hogy a kárpátaljai magyar kisebbség képviselőit is, politikai és egyéb képviselőit is szeretnénk bevonni a tárgyalásokba minél nagyobb mértékben, hiszen mégiscsak az ő életükről van szó, és ők ismerik a legjobban a problémákat is, és az esetleges megoldási lehetőségeket. És akkor csak nagyon röviden szó volt az EU-s pénzek hazahozataláról és az 1 millió eurós büntetésről. Tervezi-e a magyar kormány azt, hogy nagyon rövid időn belül változtat a menekültügyi szabályozásán, illetve június 12-től már az EU-nak is teljesen más lesz a szabályozása, addig esetleg kihúzzák, hogy ahhoz kelljen majd igazodni. Köszönöm szépen. Azt nehezményeztem is egyébként Ursula von der Leyen elnök asszonynak, aki egyébként nagyon igyekszik a lehető legrugalmasabban hozzáállni, akár az uniós források hazahozatalához és minden probléma megoldásához, hiszen minden ellenkező híreszteléssel szemben neki ez a feladata, hogy minden tagállamot és minden uniós állampolgárt egyformán képviseljen. Nehezményeztem neki, hogy amikor ez az Európai Bírósági ítélet megszületett, akkor még teljesen másfajta menekültügyi szabályozás volt Európában, akkor még teljesen más volt a politikai hangulat, többségi hangulat az Európai Unióban. Akkor még az Orbán kormány, meg egy-két ilyen renitens kormány nagyjából egyedülálló volt abban a szigorú bevándorláspolitikában. Ma már ez változik, és most mégis egy olyan ítéletet kérnek számon rajtunk, amilyen eljárást egyébként több tagállam vagy hasonlót alkalmaz. Beszélnék például Olaszországról, legalábbis szeretne alkalmazni Albániában külön hotspotokban beadni menekültügyi kérelmeket, és ott már nem indul ilyen eljárás. Szóval egy kicsit ez igazságtalan dolog. Nem a gyorsaságon van a hangsúly, hanem a jó megoldáson. Hogy ne lavírozzuk magunkat még egy ilyen kötelezettségszegési eljárásban, hanem egyszer és mindenkorra tudjunk egy olyan szabályozást kialakítani, hogy az illegális migránsokat kint tartsuk, és a büntetés pedig megszűnjön. Ehhez a nemzetközi tapasztalat, a jó gyakorlatokat is meg kell néznünk, most is fogunk erről szerintem Lengyelországban tárgyalni, és utána meg kell győznünk milyen ebbe az Európai Bíróságot is, hogy amit hozunk szabályozás, az megfelel az ítéletnek. Köszönöm. Magyar Nemzet. No, azt a mindenit. Mik történnek itt a végén? Parancsoljon. Köszönöm, Máté Patrik vagyok a Magyar Nemzettől. Miniszterelnök úr már az előbb ugye szót ejtett arról, hogy a terítéken van az a törvényjavaslat, hogy a miniszterelnöki ciklusok számát 2-ben korlátozzák. A választás másnapján tartott nemzetközi sajtótájékoztatóján ennek a kapcsán ugye ön azt mondta, hogy Orbán Viktor soha többé nem lesz Magyarország miniszterelnöke. Miniszterelnök úr nem gondolja, hogy jogállamilag aggályos, hogy visszamenőleges hatállyal korlátozzák azt, hogy jelenleg a legnagyobb ellenzéki pártnak a vezetője adott esetben újra miniszterelnök már azért határeset lassan, hogy látom. Hát 2,5 millió szavazója volt most a Fidesznek. 19%-on állnak, most már közelít a mi az. Szerintem induljunk ki a valós választási eredményekből. Igen. Tehát nem gondolja, hogy jogállamilag aggályos az, hogy így akarják korlátozni azt, hogy a legnagyobb ellenzéki pártnak a vezetője újra kormányfő lehessen? Most
az én esetemben ezt nem kérdőjelezi meg, és Orbán Viktor esetében megkérdőjelezi. Ez mindenkire vonatkozik, minden magyar állampolgár, itt nincs visszamenőleges jogalkotás. Akkor miért beszélt arról, hogy Orbán Viktornak soha többé nem lesz Magyarország miniszterelnök? Hát azért, mert ez egy tényvalóság, ahogy sokan a rendőrségen mondják. Nem lesz visszamenőleges hatályú ez a törvényjavaslat. Ha úgy fog szólni, nem tudom, hogy pontosan hogy fog szólni, egy egyszerű mondat lesz valószínűleg. Nem biztos, hogy években kell meghatározni, hiszen lehet valaki több ciklusban is, akár 2 évig miniszterelnök, 3 évig miniszterelnök, nem volt mindig ez ilyen hosszúra nyúló, mint most az utóbbi 16 évben. Akkor úgy lesz meghatározva, hogy senki nem lehet, semmelyik magyar állampolgár, ez nem biztos, ez rám is ugyanúgy fog vonatkozni, pedig nekem is már van a miniszterelnöki ciklusomból eltelt már pár nap, nem olyan sok, mint Orbán Viktornak, de ez rám ugyanúgy fog vonatkozni, mint minden magyar állampolgárnak. De én nem hallottam még, hogy Orbán Viktor ezt kifogásolná. Ön szerint lesz egyébként még miniszterelnök, vagy lenne még egyébként? Most úgy láttam, hogy elhagyta a süllyedő hajót, és ott hagyta a bűntársait, hogy pörögjenek és lesütött szemmel kikullogjanak. Én azt látom, hogy a bátor brüsszeli utcai harcos, aki még a választási kampányban azt mondta, hogy akkor is be fog ülni a parlamentbe, hogyha esetleg veszít a választásokon, az most meggondolta magát, és nem mer a választók szemébe nézni, nem meri elfogadni a kritikát, hanem inkább elbújdokol és valahol élvezi az életet. Én nem úgy tűnik nekem, hogy ő, bár azt mondja, hogy tigris, nyáron még oroszlán volt, de hogy ő neki visszatérési szándékai lennének, és ahogy nézem, bár ez nem a kormányinfónak a terepe szerintem, ott a párton belül is, hát finoman szóval is kezdenek kialakulni a konfliktusok, és azon a megmaradt pár képviselőhelyen is megy az adok-kapok, de hát ez már nem a mi problémánk. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ez egyáltalán nem jogállam ellenes, és nem is fogja ezt senki állítani, de ezt még nem is hallottam a fideszesektől is, lehet, hogy majd a Magyar Nemzetben olvashatják. Ezért voltam kíváncsi arra, hogy szerintem ez nem az. Érezze aggályokat. Nem. És akkor másik kérdésem pedig az, hogy a múlt héten több tárlatvezetést is tartott ugye Karmelitában, a belügyminisztériumnak, valamint a miniszterelnöki kabinetirodának is az egykori épületeiben. Azonban van több olyan más épület is, akár itt a Kossuth tér környékén is, ahol szintén akár lehet azt mondani, hogy luxus beruházások történtek. Mikor? Ki valósította meg ezeket? Az Orbán kormány, nem? Szeretném még folytatni a kérdésemet, hogy akkor én véleményem szerint és felvetésem szerint lehetne folytatni ezt a tárlatvezetést, mégpedig a Szabad György irodaházban, ahova a Tisza pártnak a frakció költözött be, ahonnan kitúrták tulajdonképpen az országgyűlésnek a hivatalát. Ott mikor lesz jövőben ilyen tárlatvezetés? Azt hittem, hogy nem lesz kérdés, csak ezt egyébként magánszemélyként kérdezi, vagy a Magyar Nemzet? A Magyar Nemzet újságíróként kérdezi. Szegény Pető Sándor. Mikor mehetnek be akár a sajtómunkatársai, akár az emberek a Szabad György irodaházban? Eddig nem mehettek be? Ilyen tárlatvezetésre le vagyunk kíváncsiak, hogy a miniszterelnök úr megteszi, hogy megengedi, hogy válaszoljak a kérdésre? Természetesen. Köszönöm szépen. Szóval eddig nem mehettek be a sajtómunkatársai a Szabad György irodaházba? Eddig nem mehettek be? Én eddig nem voltam ott, ennyit tudok mondani. Eddig nem mehettek be? Én meg azt szeretném tudni. Mert azt mondta, hogy mikor nyitjuk meg a sajtó előtt. Szerintem bemehet. Olyan tárlatvezetésszerűen, mint ahogy azt csinálta. Ez nem egy párbeszéd, csak azt szerettem volna tudni, mert föltett egy kérdést arra vonatkozóan, hogy mikor mehetnek majd be. Én szerintem bemehettek eddig is a sajtó képviselői. Nem olyan régen volt egy koszorúzás, amit Forstófer Ágnes elnökasszony tartott Szabad György emléktáblájánál, akkor is ott voltak a sajtó munkatársai, de ha esetleg nem mehettek be, akkor az nem a Tisza hibája. Ha igényli, én ugyan még soha nem jártam a Szabad György irodaházban, úgyhogy nem tudom, hogy milyen luxus körülmények között vannak. Kötve hiszem, hogy országgyűlési hivatali alkalmazottak, akik nem politikusok voltak, luxus körülmények között dolgozzanak. Ez jól hangzik, a Magyar Nemzetben sok mindent elbír a betű. Ha kívánja, és ha lesz időm, személyesen fogom önt körbevezetni. Először engem is körbe kell vezetni, mert hogy még nem láttam azt. De köszönöm az ötletet, valóban vannak még luxus irodaépületek, minisztériumépületek, és feltett szándékom, hogy bármit is hazudik Varga Zsé András, a Kúria Fidesz báb elnöke, aki a saját bíráit fenyegette arról, hogy milyen beruházás zajlik a Kúriában. Az egy több 10 milliárdos beruházás, az nem olyan, mint a Szabad György irodaház, ami egy irodaház. Oda is el fogom vinni a sajtót, és a magyar embereket is be fogjuk engedni. Ugyan letagadta az elnök úr, de kiraktam egy fényképet arról, hogy milyen márvány, milyen színű márványt rendelt meg ő maga a saját elnöki lakrészébe, a fürdőszobába, hogy Carrarai márványa, vagy éppen egy másik olasz hegyoldalból származik a márvány, hogy Michelangelo dolgozott ilyen márvánnyal, vagy nem, azt nem tudom megmondani, de abban a piaci szakértők egyetértenek, hogy több mint 100 000 forintba kerül négyzetméterre
annak a márványnak, és az elnöki lakrész, ahol elképzelte, de csak elképzelte Varga-Zsé András a következő éveit, az 400 millió forintba kerül, egy ilyen üvegtetővel. A Pázmányon, amikor tanított, talán vagy dékán volt, nem is tudom micsoda az elnök úr, akkor is készítetett egy ilyen üvegkupolát, úgy látszik neki ez a happy-je. Szóval oda készült, nem tudom, hogy látta a rajzokat, egy ilyen bár, egy elég nagy bár, mert ugye az valószínűleg kell a kúriai bíróknak, egy egész luxus klub, 2 olyan terasszal, ami látszik a Kossuth tér, a parlament és egy másik szép része a városnak, és az egész felújítás, ha megnézte a képeket, remélem, hogy az ön érdeklődését is felkeltette, hogy miért erre van szükség. Nem a műemléki felújításokkal van a gond, és egyébként a kúria épületének a felújítás az egy műemléki felújítás, eltérően a várban sok ilyen patyomki műemlékkel, amelyek vagy nem is léteztek, vagy más formában léteztek, vagy megsemmisültek. Ez egy valódi műemlék felújítás, tehát önmagában azzal, hogy az ország egyik legszebb, legfontosabb terén újjáépül az igazságszolgáltatás palotája, az igazságügyi palota, felújításra került a parlament épülete, és most felújításra kerül az Agrárminisztérium épülete is, mondjuk nem úgy, ahogy kellene, mert lerombolták az egészet egy mélygarázsért, de felújításra kerül, önmagában ezzel nincsen gond. Az ilyen plusz luxus beruházásokkal van a gond, amit vagy az elnökök, vagy éppen Rogán Antal, vagy Szijjártó Péter, vagy bárki más kért magának. De ugyan tudom, hogy a Magyar Nemzet ezt nem fogja megírni, de én az élőadás kedvéért mégiscsak elmondom. Miért írnák meg? Miért írnák meg? Hát mert... Ne írnák meg. Hát azért, mert én a múltból indulok ki. Lehet, hogy most már önök is megváltoztak, mint a Hír TV, vagy a Köztelevízió, és élőben adják a sajtótájékoztatókat. Eddig az volt a megélésünk és a tapasztalásunk, és nem csak nekünk, hanem sok millió embernek, hogy önök mindenről írnak, csak az igazságról nem. De teszek egy próbát, és holnap meg fogom venni a Magyar Nemzetet, már régen nem vettem. Szóval el tudom önnek mondani, hogy a Szabad György irodaház az én tudomásom szerint nem egy luxus épület. Azt felújították valóban szépen, azt az egyébként egy romos ilyen irodaépületet, és oda beköltöztették az országgyűlési hivatalnak a munkatársait. De amikor mi jeleztük az országgyűlés főigazgatójának és a többi frakciónak, hogy mi nem költözünk be az AVH, nem tudom, hogy azt tudja, micsoda, az Államvédelmi Hatóság egykori székházába, na örvendek, de úgy látszik a fideszesek nem, meg a mi hazánkosok, valamint a kommunista párt egykori székházában, ahol állítólag daráló működött a pincében, ott darálták le az embereket, és még ott vannak fönt a kádári időkből ott maradt freskók, és az egész épület úgy néz ki, mintha Kádár János most ment volna ki mosdóba. Oda mi akkor nem azért nem költözünk be, mert a Szabad György irodaház az nem tudom, hogy van felújítva, hanem azért, mert nekünk vannak elveink. És úgy gondoljuk, hogy a rendszerváltáshoz az is hozzátartozik, hogy ugyan a Fidesz 36 éve leszavazza az ügynökakták megnyitását, néha kéz a kézben több ellenzéki párttal, ez is hozzátartozik a rendszerváltáshoz. Szerintem, ha megkérdezni a Magyar Nemzetnek, még megmaradt 19 valódi olvasóját, az egyik utolsó nagymamám volt, de sajnos ő már elhunyt, akkor ők is azt mondanák, hogy nyissuk meg az ügynökaktákat, és szerintem ők is azt mondanák, hogy szabadon választott magyar politikai párt képviselői ne ott dolgozzanak, az AVH és a kommunista párt egyik központjából embereket kínoztak és öltek meg. Hogy ez önnek tetszik-e vagy nem tetszik, az egy más kérdés. Mi ezért döntöttünk úgy, mert megkérdeztük az országgyűlés főigazgatóját, hogy hányan férnek el körülbelül a Szabad György irodaházba, úgy, hogy bármelyikünk valaha járt volna. Sem Forsthofer Ágnes, sem Bújdós Andrea frakcióvezető, sem én soha nem jártam ott. Tehát fogalmam sincs, hogy az önök által felfestett luxus, valódi luxus, de majd meg fogjuk nézni közösen, és remélem, hogy beszámol róla, és összehasonlítja a kúria épületével, a szivarszobával, vagy éppen a belügyminisztérium épületével. Úgyhogy ezt tudom mondani, hiszi vagy nem hiszi, mi nem a luxus miatt költözünk oda, hanem vannak elveink. És úgy gondoljuk, hogy ha tanult ön is történelmet, én is, akkor tartozunk ennyivel a magyar demokráciának és jogállamnak és az őseinknek is, hogy szakítunk ilyen dolgokkal is, és nyilvánosságra hozzuk az ügynökaktákat is. Ezt tudom erre mondani, fogok ennek szólni, amikor lesz időm, és el tudunk közösen menni oda a Szabad György irodaházba. Köszönöm szépen. Köszönöm, várom. Köszönöm. Index. No, akkor a leköszönő köztársasági elnök után most megszólalok én is az Indexben. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok én is! Megvizsgálták-e már az orosz gázszerződéseket, és ha igen, akkor azokat is nyilvánosan fogják hozni, vagy sem? Ez lenne az első kérdésem. A második pedig az, hogy értékeli a kormány a forint erősödését. Lehetne még erősebb a forint, vagy most már elég volt? Parancsoljon! Köszönöm szépen!
Most mondjam, orosz gázszerződést én még úgy tudom, hogy hát ugye most ment be Kapitány István a hétvégén igazából oda a minisztériumba, úgyhogy szerintem még nincs erről információ. Én nem kaptam információt, de nyilván ez egy prioritás, hiszen az előző kormányülésen kiadtuk határidővel a szerződések felülvizsgálatát. Mi volt a második, bocsánat? Nyilvánosságra fogják hozni ezt a szerződést? Azt annyit fogunk nyilvánosságra lehet hozni egy nemzetközi üzleti szerződésből. Nyilvánvalóan nem lehet mindent, mert vannak titoktartási szabályok, amit be kell tartanunk. De az árakat, az árképzést, hogy azok valóban úgy vannak-e, mint az előző kormány mondta, valóban annyira kedvezőek, ezeket nyilvánosságra fogjuk hozni. Igen, Azt, hogy a forint erősödés. Forint erősödés. Hát alapvetően a forint, az árfolyampolitika, az a Magyar Nemzeti Banknak a feladata, az árfolyam stabilitásnak a garantálása. Nyilvánvalóan jó jel az, hogy erősödött a forint, de a legfontosabb szerintem a forint-euró árfolyamnál a stabilitás. Tehát az, hogy nem szabad össze-vissza mozogni a 10-20-30-40 forintokat egy napon vagy egy héten belül. Úgyhogy most ilyen 360 forint körül van az árfolyam, remélem nem lenged ki nagyon itt a sajtótájékoztató hatására, a Szabadgyörgyi Irodaházról mondottak miatt. Az lenne a célunk, és a Nemzeti Banknak pedig bizonyosan ez a célja, és ez az egyik legfőbb feladata, hogy stabilitást. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Magyar hírlap. Magyar hírlap. Blik. Blik. Akkor Blik. Majdnem ugyanaz meg. Megkövetem. Igen. Még érvényben van a 160 per 1996-os kormányrendelet, amiben a terrorellátási központ jogosult az önvédelmére. Ugye a Hajdú Jánost érintő bizalomvesztés teljesen érthető. Beszéltem én ilyenről? Nem, tehát ezt mindenki tudja. Tehát ez egy bizalmi állás. Bizalmat úgy lehet elveszíteni, a volt. De igen, Csörget Zoltán és csapata nagyon profin műveli ezt a szakágat. Ugye a védelem önnek kötelező, kiterjeszthető a családtagjaira. Megtörtént ez a kiterjesztés? Igen? Van még kérdés? Igen, a másik, hogy mi lesz a tekkel? Egy ilyen bemelegítő kérdés, és utána a valódi kérdés. Kettőnek van azért összefüggés. Nem fogják a családtagjaimat védeni, én nem tudok róla, én nem kértem ilyet. Azt szeretném, hogyha a gyerekeimnek továbbra is normális élete lenne, és ebben mindenkinek kérem a megértését, hiszen nem közszereplők, és nyilván így is elég nehéz nekik. A TEK-re visszatérve fog róla dönteni, vagy nem a kormány, mert ugye ez egy törvény, tehát hogyha itt módosítás lesz, annyit elárulok, hogy lesz, és azt hiszem, hogy abban maradtunk, hogy jövő héten kerül benyújtásra az erre vonatkozó jogszabályjavaslat, akkor tájékoztatást fogunk adni, de a belügyminiszter úr jelenleg is folytatja az egyeztetéseket. Nyilván ez először az állományon belül kell ezeket megbeszélni, a szakmai kérdéseket lezárni. Alapvetően az a cél, hogy egy irányítás legyen a rendőrségen belül. Ezzel szerintem nem árulok el titkot, de hogy ez pontosan milyen formában fog megtörténni, milyen részletekkel, ez hogyan érinti akár a terrorelhárítási központnál dolgozó 1700 embert, akár a rendőrség többi ágát, vagy akár az országgyűlési őrséget, ami ugye nem a belügyminiszter alá tartozik jelenleg, hanem az országgyűlés elnöke alá. Erről majd akkor tudunk tájékoztatást adni, amikor elkészült a végleges javaslat, és ezt rövidesen meg kell tennünk, hiszen nyilván nem szabad bizonytalanságba hagyni az állományt semmilyen formában. Köszönöm. Miniszterelnök úr, tennék még egy kísérletet. Már csak 2 kérdés van hátra, és akkor mutassuk meg, hogy mi jobban bírjuk, mint a sajtó munkatársai. Parancsoljanak. Jelen, igen. Nagyon szépen köszönöm, Mónodi Molnár Dóra vagyok a Jelen online portáltól, és az elmúlt hetekben egyre többen kezdték el mesélni azokat a történeteket, amelyek a 16 évnyi Orbán kormány alatt érte őket, traumák, megindító történetek. Legutóbb éppen Elri Tóth Nóra, az Igazgyöngy Alapítványnak a alapító elnöke beszélt megrázóan arról, hogy hogyan élte meg ezeket az éveket. Gondoltak-e arra, hogy a kormány ezt a folyamatot valamilyen módon össztársadalmi tanulási folyamattá formálja, vagy jobbnak látják, hogy ez egy ilyen spontán kibeszélés legyen? Ez egy nehéz kérdés. Én nem hallottam az összeset, Elri Tóth Nóráról is hallottam, hogy nyilatkozott, és csak pár mondatot hallottam, nem volt időm megnézni. Ugye mi vele dolgoztunk közösen, annó volt egy felajánlásunk is a női napszemüvegemet, amikor elárvereztük, és befolyt 3 millió forint, akkor abban a szerencsében volt részünk, hogy az ő alapítványát tudtuk támogatni, és ő pedig 7 nehéz sorsú családot ebből tolt településén.
ahol a Tisza az európai parlamenti választáson 1 szavazatot kapott, a mostani parlamenti pedig azt hiszem 30%-ot, de nyilván a kettő között nincs összefüggés. Ez egy jó kérdés. Lehet, hogy ha lesz rá igény, és ha tudjuk segíteni ezt a folyamatot, akkor nyilván tudunk ebben segítséget nyújtani. De az is amellett is szólnak érvek, hogy ez önmagától történjen. Én ezen nem gondolkodtam, és a kormány bizonyosan nem, de hogyha lesz ilyen igény, és ha tudjuk segíteni, vagy elősegíteni, vagy bátorítani azokat, akik esetleg nem érzik ebben magukat a bátorságot, és az ő életüket is tönkretették, akár vállalkozók, akár ápolók, akár rendvédelmi dolgozók, vagy csak tanárok, nem csak, bocsánat, tanárok, akkor nyilván tudunk ebbe segíteni. Ezt én nem tudom eldönteni, most önnek őszintén mondom, de ha lesz ilyen igény, akkor meg fogjuk vizsgálni. Talán így a régi elfojtott történelmi traumáknak a feldolgozásával is együtt lehetne egy új rendszerváltás felé mozdulni, hogyha ilyen szabályozottan történik egy traumafeldolgozási folyamat egy Egyébként lehet, mert ugye én korábban beszéltem arról, hogy szeretnénk a régi traumákat feldolgozni közösen, kezdve egészen Trianontól, a holokauszton át, a németek kitelepítésén, a felvidéki magyarok kitelepítésén, az 56-os trauma, a világháborús, a több százezer magyar nő megerőszakolása, az ügynök ügyek, és rengeteg a rendszerváltásban is sokan traumát szenvedtek. Úgyhogy köszönöm szépen. Akár az is lehet, majd beszélek a kormánybiztos úrral, hogy a Radnai Márk által vezetett intézet is foglalkozhat ezekkel a dolgokkal, és akár segíthet is ebben. Köszönöm szépen a javaslatot. Köszönöm, és akkor egy másik kérdés, teljesen más terület, ami a vagyonkimentésre vonatkozik, hogy küldötte a kormány, vagy a Tiszától valaki a magyarországi bankoknak olyan üzenetet, amely a vagyonkimentést megakadályozása érdekében felhívja a figyelmet a fokozott odafigyelésre, esetleg konkrét személyekre. Azért kérdezem ezt, hogy tettek-e óvintézkedéseket ezzel kapcsolatban? Emlékeim szerint így áttételesen jeleztük, hogy jó lenne odafigyelni. Igen. Nem így konkrétan én vagy valaki, de áttételesen jeleztük, és szerintem a válasz az volt, hogy tudják a feladatukat, és láthatóan történnek ilyen felfüggesztések, zárolások a NAV által is, és a bankok pedig korábban is jeleztek ilyeneket, tehát én beszéltem banki vezetőkkel, csak nem volt következménye az ilyen pénzmosásgyanús ügyletek jelzésének. Letelt az a 3+4 nap, vagy 4+3 nap, amire a NAV zárolhatta ezeket a számlákat, aztán mintha mi se történt volna, ment tovább az élet. Most úgy tudom, hogy elindult elég sok eljárás, konkrét rendőrségi eljárás pénzmosás gyanúja ügyében, és most ezért nyilván a bankok is egy kicsit lelkesebbek, mert úgy látják, hogy van következménye a bejelentéseiknek. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Van-e még? Reuters. Még mindig 2 kérdés van, ez érdekes. Parancsoljon. Szakács Gergely vagyok a Reuters-től. Nagyon szépen köszönöm, miniszterelnök úr, hogy megvárta a kérdésemet, ahogy mindenki más is. A lengyel útját már említette, ugye ennek a politikai vonatkozásairól már tett egy pár szót. Arra kérném, hogy még arról osszon meg egy pár információt, hogy milyen esetleges gazdasági vagy védelmi tárgyú megállapodások köthetnek ezen a látogatáson. Köszönöm szépen. Ugye hát nyilván predesztinálja a résztvevő minisztereknek a szakterülete is, hogy milyen irányú tárgyalásokat fogunk folytatni, de alapvetően azt tudom mondani, hogy ez egy első tárgyalás, tehát én ugyan találkoztam már Donald Tusk miniszterelnökkel, de a minisztereink most fognak megismerkedni, kivéve a külügyminiszter asszonyt, hiszen ő ismeri szerintem régóta Szikorszky külügyminiszter urat. Úgyhogy én alapvetően egy tapogatózásra gondolok, a régi ügyek felkarolására. Nyilván vannak nekünk is terveink infrastrukturális beruházásokról, nem véletlenül jön velünk Vitézi Dávid közlekedési és beruházási miniszter. Régi vágyasokaknak, hogy egy Varsó-Budapest vasúti összeköttetés megvalósulhasson. Nyilván ez nem egy egyik napról a másikra megvalósuló dolog. Minden esetre kipróbálom és megtekintem az egyik részét, hiszen Krakkóba ugye még repülővel érkezem, de vonattal fogok 2,5 óra alatt eljutni Krakkóból Varsóba. Egy az Európai Unió, a gonosz Brüsszel által nyújtott forrásból készült gyorsvasúttal 200 km/h megy a vasút, kapaszkodni fogok, mert aki ugye a MÁV-hoz van szokva, annak ez furcsa lesz. Úgyhogy ezt szeretnénk, nyilván ez egy szakasza a Varsó-Budapestnek, de ez nem csak lengyel kérdés, hanem a V4-ek nyilván kellenek ehhez, hogy megvalósuljon, vagy a hiányzó szakaszai elkészüljenek ennek. Ott lesz ugye Bóna Szabolcs agrárminiszter úr is.
Azt ugye nem kell mondanom, hogy Lengyelországban is nagyon fontos az agrárium szerepe, Magyarországon is, és azt látjuk sajnos, hogy Lengyelország fényévekre jutott Magyarországtól agrár és élelmiszer ügyi tekintetben, ipari tekintetben, úgyhogy lesz mit átvennünk, lesz milyen best practice-eket megnéznünk, és utána egyeztetve nyilván az itteni agrár érdekképviseletekkel a fejlesztéseket felgyorsítanunk, az uniós forrásokat jobban felhasználnunk, úgyhogy alapvetően ez a cél. Nyilván meg fogjuk vizsgálni a kereskedelmi lehetőségeket is, ugye energetikai egyeztetések is lehetnek, hiszen mindkét országban kiemelt kérdés ez, és az olajválság kiemelt probléma. Megvizsgáljuk, hogy a lengyelek hogyan kezelik, ott milyen adócsökkentések voltak például, akár átmenetileg a benzin árát illetően, vagy a gázolaj árát illetően. Ott másképpen kezelték még annó az áfacsökkentéseket is a Covid idején. Úgyhogy szerintem van mit átvennünk, és szerintem ők is kíváncsiak arra, hogy merre fog haladni Magyarország, és hogy hogyan tudjuk a V4-eket megerősíteni. Ahhoz, hogy a visegrádi négyek együttműködése újra erős legyen, ahhoz elengedhetetlen egy nagyon erős lengyel-magyar tengely. Mi ezért fogunk megtenni mindent, és nagyon örülök neki, hogy az elnök úrral is tudok találkozni, aki ugye egy más pártból van, és alapvetően nyilván Orbán Viktor kampányát támogatta. Örülök neki, hogy Lech Wałęsa egykori elnökkel, a Szolidaritás vezetőjével, lengyel hőssel is tudok találkozni. Nagyon örülök, hogy el tudunk látogatni Gdanskba, meg tudom koszorozni az ottani emlékművet. Örülök, hogy Krakóban tudunk kezdeni, ez az én személyes kérésem volt II. János pápa miatt, hogy találkozom a krakói érsekkel, találkozom az ottani civil szférával, talán Varsó polgármesterével, főpolgármesterével is találkozunk. Úgyhogy ez egy nagyon sűrűn beosztott találkozó lesz. Velünk fog utazni szerintem több magyar médium is a vonaton, és igyekszünk ezt a legtranszparensebben vinni, és bármilyen megállapodás, ami köttetik, vagy előremutató tárgyalás lezajlik, arról tájékoztatni a nagy érdeműt, és ugyanez vonatkozik az osztrák tárgyalásra is. Ugye valamikor csütörtök reggel repülünk el Varsóból Bécsbe, és Bécsből vonattal fogok hazaérkezni Budapestre, valamikor csütörtök este. Nagyon szépen köszönöm a részletes választ. Utolsó kérdésem pedig arra vonatkozna, hogy a magyar választás után Magyarországról az Egyesült Államokba menekült egy volt lengyel miniszter. Az ön kormányának milyen információja van azzal kapcsolatban, hogy ez a volt lengyel politikus hogy tudta elhagyni Magyarországot? Felvették-e az ő távozásával kapcsolatban a kapcsolatot az amerikai kormánnyal, és hogyha igen, akkor milyen visszajelzést kaptak Washingtonból? Nagyon szépen köszönöm. Köszönöm, nem vettük fel a kapcsolatot, és tudomásom szerint nem Magyarországról nem hagyta el az Amerikai Egyesült Államokba az érintett miniszter, vagy az említett miniszter az országot. Azt, hogy Bécsből elhagyta-e, vagy Párizsból, vagy Brüsszelből, vagy éppen Bukarestből, azt nem tudom, de Magyarországról nem utazott az Egyesült Államokba az érintett miniszter, és jelenleg a tartózkodási helye a magyar hatóság számára ismeretlen. Köszönöm szépen. Mint ahogy megjósoltam egyébként a választások előtt, hogy így lesz. Parancsoljon. Köszönöm szépen, Szakács Réka okos hír. Nekem a túlhaladott időkeret miatt csak egy kérdésem lenne. Az Orbán kormányok alatt számos magyar embert letiltottak a magyar kormány hivatalos közösségi engem már feloldottak. Igen. Na. Igen. Valószínűleg ez egy több ezeres, tízezeres nagyságrendről van szó. Milyen lehetőségei vannak a kormánynak arra, hogy a szólásszabadság ilyesfajta korlátozását visszafordítsák, illetve hogy a letiltott polgárok újra hozzáférhessenek ezekhez az oldalakhoz? Köszönöm szépen. Nagy nehezen sikerült megszereznünk az irányítást. A magyar kormány Facebook oldala, talán már a miniszterelnök.hu fölött is nagy nehezen e-mail címet is tudott nekem pár nap alatt készíteni a NISZ. Azt tudom mondani, hogy mindenkit föl fogunk oldani, akiket letiltottak félelmükben, páni félelmükben, az Orbán kormány urai, szereplői. Már nagyon régóta tartozom egy videóban, remélem a kollégáim nem akarják behajtani még este rajtam, egy tájékoztató, amit oda kiteszünk, annak menetéről, hogy akit valahonnan letiltottak, közpénzből létrehozott, akár Facebook oldalakról, akár máshonnan, akkor hol tud jelentkezni, vagy ha valakinek van ilyen ismerőse. Itt szerintem lehet, hogy több tízezer, lehet, hogy 100 000-es nagyságrendben tiltottak le a végén. És hát ha már ilyen hosszúra nyúlt ez a sajtótájékoztató, remélem, hogy kibírták, és hogy nem volt kínszenvedés.
innen is hadd szólítsam fel a bátor urakat, akár a Hír TV élőjén keresztül, hát ha nézik, akár Lázár Jánost, aki itt miniszter volt még pár napja, akár jogtudós Gulyás Gergelyt, hogy oldjanak már föl minket, engem is például, meg kíváncsi vagyok a posztjaikra. Vagy akár Orbán Viktor, akár Tigris, akár Oroszlán, tegye már meg, hogy felold engem, nem kell félni, nem fogok oda kommentelni, csak így mindig kettős áttéten kell megnéznem, hogy éppen milyen hazugságokat írnak ki. Tegyék már meg, olyan bátrak, vagy beszéljenek, hát ha önök elérik, tudják, hogy hol vannak. Szóljanak már nekik, hogy ez egy demokráciában nem ez a módi, hogy letiltjuk az embereket. Én egyiküket se tiltottam le. Ha akar Gulyás Gergely kommenteljen, vagy ha Orbán Viktor, akár Tigrisnek érzi magát, akár Oroszlánnak, fogatlannak, vagy nem, nyugodtan kommenteljen. És azt meg főleg kérem, hogy a magyar embereket oldják föl. Akik választók, lehet, hogy Fidesz szavazók, voltak még egy hete, ma már nem azok, lehet, hogy jövő héten újra azok lesznek a Szabadgyörgyi Irodaház miatt, ki tudja, ha megnézzük közösen. Oldják föl az embereket. Szerintem ez hozzá tartozik a szólásszabadsághoz. Az önmagában szerintem lehet, hogy bűncselekmény, hogy közpénzből létrehozott oldalakról tiltották le őket. Azért hozták létre ezeket az oldalakat, hogyha bármi történik, akkor tudják tájékoztatni a magyar lakosságot, de hát a bátor brüsszeli utcai harcos a végén már nem volt annyira bátor, és inkább több tízezer embert letiltott, vagy letiltatott, mert nyilván ő nem tudja, hogy kell a Facebookon letiltani. A kérdésére a válasz az, hogy föl fogunk mindenkit oldani, és mindenkit arra bíztatunk, hogy kövesse a magyar kormány oldalait, legyen az Facebook, Insta, nem tudom, hogy TikTok van-e, de majd lesz. Köszönjük szépen a figyelmüket, és jó pihenést kívánunk, és aki jön velünk majd Lengyelországba, annak meg biztonságos utat. Köszönjük szépen. Pincébe lesz szabad-e menni? Igen, majd megoldjuk, nem? Majd máskor azt mondták, bűnjelek vannak, úgyhogy nem engedhetjük oda a sajtót. Köszönjük a figyelmüket, jó pihenést kívánunk mindenkinek, a nézőinknek is köszönjük szépen. Minden. További szép estét, mindenütt várjuk Önöket legközelebb.